Megnézzük azt, hogy működik-e, de feltételezem, hogy működni fog. Senkit nem érdekelt a Watch Dogs Légionnak a vége. Halknak tűnik. Nem érdekelt a Watch Dogs Légionnak a vége. Jó lesz, jó lesz. Én megértem, de volt a végén. Ja, ez egyszer csak bejött ezért. Hát jó, csak mondom, hogy nincs megtekintés, tehát hogy még minket sem. Na, most folytatunk attól, abba hagytuk. Egyiptomi téma. Platon. Igen. Megint kecsegjuk. A görögök, no? Vázákon. Ilyen történeteket mesélnek el. Általában mirájuk van műzőben. De nem látszik semmi kb. Elmondva. Nem egyiptominak kéne, hogy legyen? Szerintem itt még nem. Mert szerintem lejjebb. Ez még görög. Ez nem ilyen katakomba, nem? Igen. Mint a keresztényeknek idő. Ahol bujkáltak. Milyen katakombában bujkáltak. Igen. Annyira jó volt átbaszni ezért. Na, az már lehet egyébként. Tudod? Aha. Itt a falak, látod, hogy ki van falakban, de szerintem lehet egyébként. Ó, bazzeg. Itt már fel készül, mi ez az ajtón. Aha. Ilyen, amit na itt az egyébként, de arra nem volt semmi. De. Mert itt nem tudsz. Igen. Ja, itt. Meg tudod lőni Nem a tud- vizet. Nem. Nem tudom. Ja, ezt nem. Az ilyen algás, amit meg tudok lőni. Az ott... Kicsi. Aranyember. Igen. Viszont ruhában, ez görög stílusú. Még mindig az oszlopok. Ja. Itt látod, hogy mindig görög. Ő nem kerget. A szemével. Nem, bazzeg. Nem megy. Nem tudom, hogy... Nem. Oh! Az egy jó. Tehát ez a van csavarva? Azt akartam mondani, hogy... Ez mumifikálva van. Tehát múminya. Ezek múminyák. Na, erre amúgy nem gondoltam. Hát... Hogy ilyen Én nagyon sok mindenre nem gondoltam ezzel a játékkal kapcsolatban. Igen. Tehát, hogy... Hát azért bőség sem lehet Arrow-t, mert Adjon. valószínű, hogy gebasz lesz. Spite. Kicsi. Jó, azt akarja, hogy arra menjek. Akkor itt mi van? Oldalra néztem. Aha, Mi ez? Anubis. Anubis, ő meg az elővilág isten a egyiptomiaknál. Anubis. Igen. Jakal. Hogy hívják? Sakál. Sakálig. Azt tudom fordítani? Empty and plague, which translates to Megvan. the many shall suffer from. Sins of the One. Bázzeg, a Golden Rule innen ered a fejzéből? Szerintem Egyiptomból. lehet, hogy még régebben, lehet, hogy lesz még egy nem? Miki? Ami nagyon nézd, játék. Lostos? Nem Ez tudom. losztos Igen, játék. Ez Hát. szerintem De. az. Nem tudom. Szóval ezért akartam neked mondani, hogy Figyelek. hát Anubis ilyen de hogy egyik legrégebbi vallás mellett meg a hindu.
Nagyon régi. Aha, Nagyon az régi is igaz. vallás. Az egy nagyon régi vallás, a hindú. Elindultak. Jönnek föl? Nem. Megálltak alattam. Ezek. Mész fel. Van-e valami nincs? De... Ezek itt vannak. Ez így nagyon jó játék. Igen. Nagyon nagyot esett. Ne. Ez picselődtem. Gazemberek. Nem tudom, mitől jönne fel az életem amúgy, mert azt tudom, hogy egyszer csak így feljön, tehát hogy több lesz. Csak azt nem tudom, hogy mitől. Én még maradok ennél a fenti... I will try to guide you. Igen, mert megnyomtam a kockát. Bazzeg. Ja, most mentett magától. Bazd meg! Majdnem megöltem! Stop! Do not come any closer. Who are you? Dagat Maximus. I am Kabash. And let me guess. Another Greek or Roman come to loot and plunder the resting place of my ancestors. Do I look like Greek or Roman to you? Melyik legyen? Do I look like... Trousers, boots, curious hair. No, I suppose you do not. Then what do you want? De miért hazudok? Ja nem hazudok, ezért keresem. To what end? To what end? I want to return to the obelisk. That is welcome news. You really are not Greek or Roman, are you? I was planning to return it myself, but for now, I must remain. Here, take it, and restore the honor of Osiris. Okay. Azért is a napisten van. Thanks. It was a little too easy. Hát Köszönöm. Now, as for the other plan, Mi? A negyedik. Te tudsz róla? indeed, I have it right here. Na itt I van. stumbled across a collection of dusty curiosities while searching for a place to hide from the hungry children of Amit, and there it was. May I have it? You may not. In fact, I am about to destroy it, Mi? Miért? because it speaks a treacherous, blasphemous lie. I will tell you, but first, do you know what this place is? Igen. A duát. Egyértelműen. Indeed, and I see you know our history. This Na végre előjött. is the Duat. See what has become of it. I have been down here for weeks, piecing together its story. And here is what I have learned.
As Egypt declined and the Greeks had their turn to flourish, their souls came here in great numbers. But instead of adopting our ways, they copied and corrupted them. When they found the obelisk bearing the name Osiris, the true god of the Várjál, akkor ez underworld, azt jelenti, hogy they a desecrated gyarapok is izéből nyúlták, removing vagy mi? his Nem tudom, and mi replacing kétlem. it with Hades. És akkor tudod, Egyiptom, Even the mikor ferryman mi known tudj, to my people long before as Ker, they renamed to Keron. As if Keron. that desecration was not enough, they built over this place, using it as the foundation for their own underworld, so that ours was forgotten. My only solace is that the Greeks then suffered the same fate when the Romans rose to power, renaming Hades to Pluto, and the cycle began anew. So what? Meg legyen. Miért? I am glad to hear it, which brings me to this other, fourth plaque. It is inscribed with a script I do not recognize, but it is ancient, almost as if it is older than the plaque bearing Osiris's name. But if that is so, it would imply the gods of Egypt are mere imitations too, copied and corrupted from an ancient people who prospered even before us. And that might be. És lehet, hogy ezért vannak ilyen büntetési kultúráknak, hogy egymás But this, ezek I istenek nem cannot szerették accept. hasonló. I sense a deception. Perhaps it is the work of Set, the usurper, seeking to undermine Osiris once more. Nem hazudok neki. You will never know. This work of sacrilege must be destroyed, thrown into the black abyss below in Osiris's name. De várj már, Please don't stop, I need that. Do it and I'll kill you. legyen vagy a please don't, vagy a stop, I need that. You are too late. It is done. It could not have gone any other way. It was Osiris's will. Now, the thing of evil you sought is gone. Why are you still here? I am from Rakotis, which you may know as Alexandria, the name of the city the Greeks built over it. I was a fisherman, like my father before me. Since the Romans had taken over from the Greeks, I took the opportunity to learn Latin, and eventually traveled to Rome. When the fires broke out last year, I tried to help. I gathered terrified locals into my boat and led many of them to safety farther along the Tiber. On my 7th trip, a passenger demanded I wait for his brother. But we were full to almost sinking, and smoke was all around us. I told him his brother would have to save himself, and he tried to bribe me by placing a coin into my hand. When I refused, he drew a dagger and thrust it between my ribs. I awoke on the banks of the river to a stranger wearing a ram headdress. He said his name was Kirti, and at the time, I simply thought him odd. It did not dawn on me until much later that he was the Kirti, the ram-headed ferryman described in the Book of the Dead. This is where I belong, as caretaker of the memories of my people. If our ways are to be remembered, it falls to me. I think if someone is to break the golden rule, it will not be me. For I try to live as I always have by the command of the goddess Ma'at. Do to the doer to make him do. As for the punishment that will come from it,
I finally understand why it has long been said among my people that gold is the skin of the gods. I do not know what could possibly lie beneath the underworld. Perhaps it is infinite darkness. Perhaps it is the lair of Amit, the devourer of souls. All I know is it would be unwise to venture down there. Talán. Most unwise. Good. Be gone from this place. Wait. You are planning to go down there. I see it in your eyes. Definitely. You would plunge into the depths of the Duat with no way back up. Madness. We shall see. Gondoltam. Azért Chelsea azért. Mi? Azért majd meglátjuk, mi Chelsea. Igen. Tetszett, hogy látta. Nézd, elpusztította That akkor? lamp, praise Ra. Truly, the gods are powerful in this place. Imádom, hogy a lámpámat, hogy meg... Oh! Igen, az aranyéjadra senki nem érdekel. Ez a? Igen. Ó, sumér! Ó. Majdnem megfulladtam le. Vajon a sumér kultúrát, azt nem várom, csak izéket, hogy az első izék, nem? Ez törvények, meg ilyenek, nem? Akkor ez már nem Egyiptom? Mit Nem, tudsz? a sumér. Előtte. Vágod, nem, amikor ott voltak a városok, és itt a izé. Fú, nem akarok hülyeséget mondani. Ki volt a... Szóval itt nem engedi, hogy barikád. Próbálták megvédeni magukat valamitől. Hát valószínű, hogy a Golden Rule rájuk is lecsapott. Ez olyan, mint hogyha ennek a egymásra épülő vallásoknak, nem? Aha. Ez egy hely, csak hogy mindenkinek a saját designer szerint. Meg szerintem attól is függ, hogy mennyire régi a kultúra, de ezt nem tudom, hogy miért. Viszont minél régebb otthon jött, annál jobban... Tehát, gondolom így nézett ki régen. Igen. Ez, és itt mindenki elpusztult, és ráépült az egyiptomi, ott is már mindenki, ott Igen. volt a görög, Igen. ott is mindenki, már csak Plató maradt ott. Igen. És itt van a római, és itt ők még nem pusztultak el, de ők is nagyon közel vannak ahhoz, hogy valaki beindítson náluk ezt, nem? Igen. Mi? Stranger. Nem akuzó. Azt elrakom, nem olvasom el. De jó, hogy van egy ilyenünk. Szóval ők mind, hát ugyanígy fognak járni a római izék is, mert ugyanígy jártak a vizénél. Valószínű, mert most meg jönnek a keresztények. De nem nekem... Mi? Ugye Zsavasz? Az meg majd Lehet, rázza. hogy nem. Amúgy. Mert az nem... Én úgy látom, hogy ez egymásra épülő kultúra. Aha. Lehet, hogy a keresztény nem lesz, nem? Lehet. Nem tudom. Mert az nem épül ezekre. Jó, már több nincs. Azt láttam a csapda, de muszáj volt megpróbáljam. És erre is el tudok menni. Mi? Most hol vagyok? A baj, ez egy olyan hely, ahol úgy néz ki, hogy tudok menni.
Itt van még egy ilyen. Ja, itt nem tudtam volna átjönni a szurok miatt. Oké, hol a gomb? A golyó. Ha most rámegyek, akkor... Ez jó lenne az aranygecik elleni szerintem. Oké. Nagy rám kacsincsatok be. Aha, ott van valami. When I told you that you would not Me? find a way back up, that was not a prediction. That was a promise. You Me? will die here. De miért? De akkor megtörik a Golden Rule, fiam! This no need. I disagree. I warned you against coming down here, against perpetuating this sacrilege. But you persisted. You have undermined and dishonored the true god of the underworld. How did you think this would end, if not with bloodshed? Very well, I will listen. But if I sense deception, or if you further insult my gods, I will carry out my threat. So tell me, why should I let you live after you salvaged this instrument of blasphemy? If something can be destroyed by the truth, it deserves to be destroyed by the truth. There is no shame in building on the work of people who came before you and us. I'm just trying to replace all plagues taken from the... Jó, az utolsó az jó. Why? To what end? I'm hoping to earn me an audience with the god of the underworld. Just restore honor to god of the underworld. But why? What business could you have with Osiris? I'm going to pay him my respect. I'm going to comfort him over the Golden Rule. I'm going to demand that he let anyone go. I'm going to kill him. Hát... Azt akarom, hogy mindenkit elengedjenek. De vagy az, hogy a Golden Rule? Melyik szerintem? Egészség. Nem tudom. Ezért tudjuk kiszagolni a hazugságot. Nem, ezzel nem lehet betetni. Ja, a hazugságot azt hagyjuk. Biztos, hogy nem lehet betetni. Vagy the comfortable about the golden rule, vagy a I'm going to... De akkor Elfelejtettem, hogy mit mondott a Golden Rule-ról. Hogy mit mondott a Golden Rule-ról? Aha, amikor őt kérdeztem, hogy mit gondol a Golden Rule-ról. Pedig mondta? Hogy ne kérdeztek volna? Hát azt mondom, hogy... Hát azt akarom, hogy mindenkit elengedjen. Jó. Blasphemous fool! You have sealed your own fate. Wait, if you attack me, you break the Golden Rule. Igen. Ha, good. I welcome it. You see, the philosopher told me that each time it breaks, Osiris bellows with rage, and his voice shakes the very foundations of the earth. I can only hope one more tremor will lay waste to this fragile place once and for all, and you along with it. The many shall suffer for the sins of the one. Ez jó volt. Nem. Tudom, hogy volt mentésom. Continued from the less safe. Hát akkor meg kell győzni mindenképpen. Volt mentés, persze. Igen, de hogy tudnánk meggyőzni? Nem tudom. Akkor lehet, hogy hasonlít kéne respektet, vagy nem tudom. Ki... Hát... Igen. Valószínű már
Az igazság nem jó neki, mert neki jó ez a Golden Rule, azt tudsz meg ilyenek. Hát vagy a Golden Rule, hogy comfort about the Golden Rule, vagy a respect. De a respectet nem hiszem, hogy ez így. Hát ez nem fog rászavazni, nézni. Szerintem ki se fog jönni. De fattyú. Amúgy hol volt? A De forma. mész, és akkor majd úgy jött. De honnan beszélt? Persze csak megjönni. When I told you that you would not, that you, Oké. you, Steal me out. Oké. Nem, az első biztos nem van neki. No, Az semmi jó, mert arra is van. Szerintem se. Utolsó az why, jó volt. to what end? Just restore honor of the god of the underworld. Hazudjönnek? Szerintem még ne. Szerintem a következőnél. But why? What business? Doubtful. What do you know about honoring the Lord of Silence? No. Alright, I lied and didn't think it through. Nothing really, but does anyone really know about it? Just wanted a friendly chat. Nothing really, but does anyone really know much about him? You speak the truth. Indeed, it seems we have all been deceived. Many of my ancestors endured great hardship to live good lives so that we may descend to the Duat in death and be judged accordingly. We prepare to have our hearts weighed on Anubis' scales and to swear ourselves innocent of sin before the 42 assessors of Ma'at. And yet, I arrive here to find the Book of the Dead contained only a seed of truth. And now, I ask myself, did our priests steal and embellish the stories of an older people and feed us lies all our lives simply to trick us into obedience? Probably, but you can blame your priests for that, not me. Is in being a good person worldwide. Én a másodikra mennék. Honnan? Jó. I am not sure I follow. Speak plainly. If you believe about the afterlife and right accurate, isn't important thing they motivated you like good lives, okay? If you only good because you are a very good person. Szerintem is megy igen. Szerintem... Első? Perhaps there is some truth in that. What is your point? Hát ezt csak egyet tudom mondani, amit láttam, hogy mit karakterni. You are persuasive. Very well. I will let you live, and you may do what you will with that plaque. I will remain here for a while, and attempt to learn what I can about the foundations of my people's beliefs. Go. Elengedett. Amúgy nem tudom, hol volt. Ott fönn. Hol? Hol van, nézd. Ott volt. Nem? Még ott van. Nem itt volt ott? Fogalmam sincs. Ha azt megnyomom, az mit tud? Ez a gombire való? Kő? Kő, persze, csak nem tudom, hogy honnan. Csapdára megy. Érted, görögézéknél nem volt egy csapdák, egyiptomi meg a sumér izénél van nem baszni. Nem, mert ők úgy voltak fel, hogy a holtak vizét, nem sírakokkal megvédjék. Igen. Jön fel a víz. Igen, nem, ez víz. Víz? Ez baj. Szerintem egy ideig nem. Oké. Hogy
az volt a lényeg, hogy megkeressük a formát, amúgy is visszahozzuk. Ah. Jó. De akkor mi legyen most? Mehetek haza? Vagy mi? Nem tudom. Nem győztük Megkeradta meg? izét. Hát de azt mondta, hogy vidd a lakokat, vagy nézd a táblát. Vagy mi. És tegye belátásod szerintem. Nem sok izé van már. Find the Greek. A görög izét kell megtalálni, igen. Figure out az erected, igen. Water under the bridge. És inject. Jó. Ja, akkor nem kell megtalálni ezért. Mi? Hát a formát, azt hittem, hogy ki kell vinni innen. Nem, akkor csak benne voltak a táblázsokban. Igen. Akkor már csak a görögöt kell megtalálni. Hova lett ez? Itt van. You carry the gift of Prometheus in your hand. Remarkable. Good to see you again, friend. Did you find what you need? Megtaláltam, mi nem tudom neki mondani. You mean how did I end up living alone? Én megint filozofálni kell. I enjoyed our chat. Oh, keep my present secret, yes? Igen. Ezért ki se szabad mondani, nem? Mondta, hogy ennek a nevét nem mondjuk ki. Valakinek a nevét már. Plutóét mondta volna. Hát, igen, az adjál Istenét, nem? Vagy De náluk nem, Hades. izé Hades. Szóval vagy Hades, vagy Plutó. Geci! Hogy jutok ki, öreg? You carry the gift of Prometheus in your hand. Remarkable. Erre most bemegyek a izébe, vagy mi? Igen, ez az egyiptomi téma. Eltévedtem, bácsi! You carry the gift of Prometheus in your hand. Remarkable. Azt nem tudom, hogy mi lesz, hogyha megtaláljuk ezeket a táblákat amúgy. Megvannak. Már csak a görög kell. Hát akkor megtalad izét, szerintem adjál Gudáknak. Ezért ki... Aztán összekel, akkor vezet valamire. Valami történni fog, igen. De akkor lesz meg, hogyha megválasszák a kopaszt. Mert ugye akkor tudjuk meg akkor adja oda a forma. Szóval tudjuk, hogy egy gyerek is rászol, amit is tudunk, hogyha megkapja a csajt, meg ugye, hogy izé fogod tartja a csajt, nem? Szóval neki. Vagy valami. Hát... Ja, szerintem mentsük el. Hozzuk előre a választást. Vagy abban van igazad, hogy előtte a formára kell bízni csomó mindent. Hogy ő csinálja meg, amiket mi. A csajnak adjon izét, a csajnak adjon gyógyszert, Igen, a formának igen. adjon gyógyszert, a másik csajnak adjon szerelmet, mentse meg a formát, felégesse meg a izét, Igen, nem? igen. Ezeket, és akkor talán. És akkor mindenki rá fog szólni. Szerintem. Szerintem is. Ez annyira izé, hogy ott van a víz, izé, hogy ez annyira You look well, my sartorial friend. Hey, my friend. Have you discovered anything about my vanishing offerings?
my imagination runs wild. But if what you say is true, I will have to satisfy myself with being dissatisfied. Should I stop my offerings though? Is there any danger? Just keep leaving them, trust me. Very well. I will trust your judgment, my friend. Now, was there something you wanted? I hope that our paths cross again soon, my friend. Az a baj, hogy ő nem szavazott, nem fog rászavazni. Ezért. Jó, azt mondom, hogy mentsük el. Aztán még beszélni kéne izével, hogy egyáltalán, hogyha kijön, akkor odaadja a cuccot. Hello? Hello? My friend Nálam Hannibal melyik van? used to look A görög? He said, if anything ever happened to him, he gave all I... No. Hannibal. Hilarious already. Like, if you help Hannibal... Bye-bye. És most is kell. Hozzuk előle a választást, ha tudjuk. Nem, szerintem a forma izé. Szerintem. Azért csak rájöttünk előbb. Tudom, mert a csajt fogságba tartja, meg a forma tudja megidézni ezt a főszereplőt, nem? Igen. Karakterünket a öreg tudja megidézni. It must be completed by dusk. It'll be between... Why do you ask? As I said... Yes. Very well. I'll get things started right away. Okay. Citizens, it is time. Let us meet to elect... Time to go to the theater. Na nézzük. Kíváncsi vagyok. Ő nem fog rászavazni. Ő rászavaznom? Igen, szerintem. Vagy nem, azt mondta, az ő szavazata nem megvehető. Tényleg ezt mondta. Ő rászavaz. Igen. Ő is. És hogy nem szavaz. Kettő szavazata van gathered here to elect the city's magistrate. The candidates are Sextus Sentius Imperiosus and late nominee Gallus Galerius Helva. Marcus Malleolus Gurges withdrew his candidacy earlier today. As agreed, we shall dispense with ballots and candidates will abstain from voting. Let's make this quick. As I say your name, call your vote. I'll start with you, Horatius. Sentius, of course. Georgius. Galerius. He saved the life of my dear friend Fabia. Dacius. Sentius. Virgil. Sentius. Ulpius. Galerius, the man who saved my life. Rufius. The man who treated my rheumatism. Galerius. Citizens, you have made
read your decision. Ó, de gyerek, ő izére We szaladott. have a draw. Szép In the lenne. absence of a clear Nem? consensus, Sentius shall Igen. continue as acting magistrate until a new election is held, 1 month from today. My fellow citizens, today you have sent me a message, and I want you to know I Igen. heard it loud and clear. Basz I meg. vow to spend the next month winning back your trust. Thank you for this opportunity, and may the gods Azt, hogy az watch öreg over you. izé... The new arrival, whatever your name is, you're responsible for this, aren't you? Nobody likes cap and murder foreigners interfering in an election. Shut up and let the magistrate. Nem szabad, hogy mi Is beleszóljunk. going to be magistrate by the end of the day. You have no idea what you're doing. You're going to get us all killed. Just stay out of our way, and we won't have a problem. Wait, I will not allow you to do this. You're showing your true colors now, priestess. Your corruption sickens me. Domitius, ignore her. Proceed. This is insanity. You'll doom us all. Lies. It is time the Golden Rule was exposed for what it is. A children's fable, exploited by a treacherous leader to instill fear in all of us. Így kombinálni gócsolunk, hogy megnézni. Azért, mert hogy ez a violent act-nek számít, The hogy... magistrate has spoken. Hogy... I'm going to enjoy killing you, old man. The many shall suffer for the sins of the one. Akkor hogy a faszba lehetne ezt megoldani? Úgyhogy szerintem az a baj, hogyha mi beleszólunk, akkor az mindenképpen jön. Tehát úgy kell megoldani, hogy ne... Hogy egyáltalán ne szóljunk bele. Szóval minden... Annyira ő izé, látod, ő az ideális, megnyitja Igen. a kaput. Érted? Igen. Szóval ő csinálja, és egyikünk se, akkor mindenki képes lenne erre. Szerintem ő Plutó az aljáról. Igen. És előzni ezt izéltem. Ezt most, amit csinál. Most ezt a görög izét, vagy nem a görög, a római cuccot. Igen, tudom. Hát akkor neki kell mindent megcsinálni, nem? Na, azt most megnézzük. Salve, friend. Mind telling me who you are and what you're doing with that bow on your back? Oh, sounds serious. I'm listening. Oké. Igen, a Julia Dying az legyen az első szerintem. Jó. Julia? Oh no. All right, I can do that. Oké. Nem. Először te Magnus, you know. Igen, szerintem is. Igen. Igen, de telling traffic direction, az igen. Ez kell. What? Are you... You're serious, aren't you? I doubt Domitius will let me talk to him, but I'll make sure he passes on the message. Oké. Következő. Lupus. Hát az a baj, hogy most az... Tehát az még ráér, szerintem a Fábia, hogy ne menjen be a shrine-ba. Alright, let me see. Stop Fabia going in, but send the new arrival to the empty shrine. Understood. Rufus has been threatening Virgil, but... Yeah. Poor Virgil. Poor Rufius too, I guess. Alright, got it. Okay. I'll go, but once I'm done, I'll need you to tell me how you know all of this. Igen, nem. Nem? Nem. Akkor azt le fog ugrani. Igen, azt nekünk kell intézni valamiért. Azt hittem, hogy ez... Azt hittem, hogy ezt nem kell megoldanunk. Ja, a gyereknek? És ilyenkor Mizu várjuk meg, hogy megcsinálja, vagy... Vagy szerintem már beszéltünk az idővel. Nem beszéltünk, elindulunk fel. Viszont... Hallgassák, csinálja. Igen. Ez a gyerek. Don't believe a word they tell you. Miért vagy itt? Not a good time, friend. Most fog majd felvenni, szerintem. Hát,
Kár, hogy ide innen nem tudunk bemenni. Mert szerintem a játék nem akarja, hogy bemenjünk. Várjál, meg itt a gyerek. Igen. Lehet, hogy akkor nem megy fel. De biztos, hogy fel fog menni. Na, amint megmentettük a gyereket, jöhet az election. Mert... Elvartunk minden szar? Nem kell megnézni a formát, hogy ő induljon? Miért kéne, hogy megmentsünk a gyereket? Mi? Hát a gyerek egyre fog szavazni. Nem, az a csávóra szavazott. Nem. De... Nem. Ez a gyerek azért szavaz. A Szentierre vagy kire. Na de nem láttuk még azt, hogyha ez a forma megmenti. Érted? De nem menti meg. Nem jön megmenteni. Mármint, hogy ő szól a izéknek, nem mi. Mert mondja, hogy ő csak egy farmer, nem érdekel. De mi szóltunk, mi intéztük el. Most meg a másik forma intézi el. Érted? Most mi nem szóltunk bele. Igen. Érted? Értem. Ha így sem működik, akkor hagyjuk meghalni. Ha így sem működik, akkor hagyjuk meghalni, mert mindenképp kell az, hogy egyszerű. Mert lehet, hogy így a formára fog szavazni. Érted? Igen. Hogy megérti. Salve, friend. I'm Octavia. Welcome to life under the Golden Rule. We've all... I used to lay awake at night, contemplating the big questions. Why am I here? I still don't have it. Goodbye. Jó, még nem akarja magát megölni, basz meg. Addig próbáljuk meg befűzni ezért. És már csak egy mondatot tudunk elmenni neki. Igen, most csinálja ezért. Látod? Aha. Mit csinál? Hát most... Ja, most mondja el neki. Igen. Citizen. Galerius, all right, I'll withdraw, and Ulpius and Julia are free. I trust our business is concluded. Jó. Jó, csinálja. Most menjünk a formához, mondjuk el neki. Citizen. Citizen. Mindig itt áll. Mit tudod beszélni? Look busy. Hát... Ne időjön hozzá. Good news, Ulpius. Malleolus has agreed to release you and Julia from your debts. What? Are you messing with me? I wouldn't do that. You're both free. We're free. We're free. Thank you. It seems fortune smiles on us after all. I'd better go and pay a visit to Julia immediately. Aztán így szólt neki. Így neki köszöni meg, és nem nekünk. Igen. És nem is nagyon szóltunk bele a politikába most. Nem. Amit, hogy... A gladiátor forma nem tudni. Csak izével beszéltünk, Octaviával. Julia! I'm so a glad you didn't go golden through ball, with it. just like Apollo and Diana. And now Malleolus is going to... Wait. Why do you look so happy? We're free. Malleolus just released us and we never have to set foot in that villa again. What? How? Galerius arranged it somehow. Really? That's... incredible. Oh, what a relief. I don't know what to say. You don't need to say anything. Just rest up, get your strength back, and we'll celebrate properly when you're ready. I will.
Thank you, Orpheus. I will. Na, jó neki. Fasza. Welcome. Welcome. Ezért kell meggyőzni az árust, vagy... Nem szabad meggyőzni senkit se. Senkit? Nem. Mert ha meggyőzzük, akkor biztos, hogy jön az hogy mi basztunk el mindent. És most ezt a falat győzzük, hogy induljon? Bazeg tényleg. Ezt majdnem elfejtettem. Tehát? Nem tudok. Bizonynak néz ki. Mi? Még izének néz ki. Nem tudok vele beszélni. Nem tudom, mire vár. A csajnak küldjük ezért? Hogy tetszik neki? Szerintem nem. Semmiben szemben? Nem. Az a baj, hogyha most ezt elmondanám neki. Apatizmus. Igen. Tudja, hogy az lenne a vége. Hogy azért, mert szereti meg, nem pártatlan, meg ilyenek. Mi? Ez ki? The csaj? Citizens, I have an announcement. Malleolus has withdrawn his candidacy from today's election. Unless any new challengers are nominated by nightfall, Sentius will be re-elected magistrate by default. Actually, I'd like to nominate myself, if that's all right. Of course, Galerius, that's your right. Citizens, the election will proceed. Salve again, friend. I went and did as you asked, and it worked. How is it possible that you've just arrived here and you already know everyone and exactly what's about to happen to them? Oh, come on. I just did as you asked. The least you can do is level with me. I'll keep it between us. I promise. You're toying with... You're a bit... He was forcing... Oh. Anyway, so... Oh. Igen. Oh. That's kind of you to say. Now, I'm going to keep your secret. Although, it's not as if I'll remember... Oh, and if our conversation... Kiderül, hogy ő volt mindvégig az aljában. Oké, most itt volt egy mentés. Most előre kéne hozni az election. It must be complete. It'll be between... Why do you Valami ask? random guy azt mondja, hogy amúgy gyorsan kéne, nem? Siesső. Igen. És meg is csinálja. Very well. Citizens, Bírom, hogy ilyenkor mindig olyan sötétebb lesz. igen. Pedig. Annyival nem sötétebb. Hello. My friend, he's all up. Now nobody look. Hannah. If you, Hannah. Baba. Megvan? Hogy tartózkodni fog? Van, aki tartózkodni fog. Biztosak benne. Ezért szerintem most a Rufius szerintem nem fog ezért szavazni. Hiába mentette meg. Mi? Szerintem nem fog ezért szavazni. Mert ő nagyon nem akart. Nem tudom, hát nyernie kéne. Kéne? Nem nyer, akkor nem tudom, hogy kéne megoldani nyerni. Akkor be kell húzni még valaki. Mert az a baj, hogyha most megvesszük a izét, tehát hogyha most mi gyógyítjuk meg a formát, tudod. Nem, akkor lehet, hogy csak egy izőt kéne, hogy vagy valaki visszavonuljon, vagy a swinglis csávót rávenni.
Nem, arra, hogy tartózkodjunk. De... A svéd is se volt rá, hogy tartózkodjunk. Arra csak az íról van szó, de milyenek értem. Igen. Hát figyelj, az nem rászavaz. Ennek jónak kell legyen. Hát 1, 2, 3, 4, 5, 6-an vannak. Ugye? 4 ember kéne, hogy szavazzon rá. Igen. Nézd a Sentius. Ja, és vannak fix emberek. Jó, egy megvan Galérius. Bazánk. The man who put a stop to the threats I've been receiving. Igen. Galerius. Akkor az egy... Galerius, the man who 3? saved my life. Azaz. The man who treated my rheumatism. 4 megvan? Megvan. És nem szóltunk bele. Your new magistrate is Gallus Galerius Helver. What? Magistrate Galerius, would you like to make a brief address? I just want to say, this isn't something I ever wanted. Now that you put your trust in me, I'm going to do everything I can not to let you down. I'll need some time to put together a list of the changes I want to make around here. But I promise you, there will be changes. Oh, yeah. My first order is that Dooley is to be freed. Horatius, release him from his cell immediately. Please. Wait, do I need to say please? I suppose not. That's it. You can all get on with your day. Nothing else to see here. Move along. Viszont azt mondja, hogy változások. Igen. Hű, beszélni most az öreggel, nem megyek. Most nem merek. Először beszélek Dulival. Majd utána. Izével? A főmuftival? És tudod a főmufti? Igen. Na. Kényú. Micsoda? Nos, ő lett a izéje, csicskása? Hát gondolom muszáj. Fortune smiles on you today, Julius. Magistrate Galerius here has ordered your release. You're going to let me out? Az előző magisztrát is azért nem engedtem, mert ő olyan helyen turkált, It nem? wouldn't have happened at all if it wasn't for a newcomer. So be sure to offer your thanks when you can. I will. I will. Hát akkor mindenképpen So happy. elmondja, hogy I'd love to stay and chat, but segítettünk. I've got a lot of work ahead of me. Why don't you go to the baths? Then tell Georgius I said you could have some new clothes. Then I want you to go home and rest. I'll speak with you soon, Dooley. Liberator. Hello. Dooley! Hello? I'm Dooley. Magistrate Galerius said I should thank the newcomer. Are you the newcomer? Én vagyok. We made before Dooley. Oh, it is you. Then, thank you. You're a big helper. I was locked up, but they let me out again. I'm so happy. You can have my shiny plaque if you want, and maybe you can help me find my treasure. My friend Hannibal used to look after me, and he said he always would. But then he died. But before that, he told me if anything ever happened to him, I had to find something very precious. He gave me a key to the cisterns and told me to keep it safe. He said there's something very precious way up high. Oh. Please help me find it. Please. I had to keep it a secret until I found someone I could trust. Most el kéne menteni. Oh, thank you. Here's the key. Meg a... Izést is adatta. Tegyünk bele ott a Great Temple. Igen. Most arra A plátkot is Hope adatta. you find it. In the cisterns, way up high, Hannibal says.
Oh, look over there. Something shining. Is it treasure? Maybe it is treasure. Where? I can see it for myself. Remélem nem törjük meg Boulder lopással vagy valami. And it's just lying out here in the open. Maybe nobody wants it anymore. Maybe no one will mind if I just take it. Don't you dare. The many shall suffer for the sins of the one. Nem odaadta. Nem tudom, vissza... Vissza mit? Most ebben az utolsó pár percben, hogy... Akkor jó, akkor nem véletlenül lett elvárva, baszki. Jó, de megkaptam azért a kulcsot. Igen. Ez kellett nekem. Igen. Akkor felesleges, Mi? hogy Duli legyen itt. A kulcs megvan. Igen. Szóval újra indulhatanak. Igen, viszont jó így, hogy megválasztották, hogy kibasztunk vele, az érdekelne, hogy így működik. Nem? Viszont ezért azt tudja, hogyha ő mindig látja, hogy mi történik, akkor tudja, hogy ezt tettük ma. Jó, de ezért akartam mondani, hogy tegyük meg még egyszer, csak most engedjük ki izét, vagy nem tudom. Első dolga az lesz, hogy kiengedi Dulit. Mm. Most visszatöltök ide, megpróbálok beszélni Dulival, hogy fejezze be. Jó. Tudsz szerinted? Nem hiszem. Szerintem mindenképp azt akarja a játék, hogy induljon újra. Igen, Duli. Állj meg! Duli! Kap. Duli look busy. Maybe it is treasure. Ja, ja. I can see it. Don't believe a word they tell you. The many shall suffer for the sins of the one. Megsértődött, nem jön. Szalad. Nem tetsz meg. Lassú. És nem tudjuk meggyőzni, hogy maradjon benn? Nem tudjuk ezért meggyőzni most, ha újraindul a nap, lehet, hogy tudjuk mondani, hogy ne engedje ki. Lehet. Nem? Na bazd meg. Szerintem mehet az, hogy a forma nyerje, de szólni kell neki, hogy semmiképp ne engedje ki. Ezért. Hát... Attól függ, hogy egy ilyen opció lesz, hogy... Mert hogyha hisz neked, hogy újra éled a napot, akkor szerintem lehet, hogy eltehetünk vele. Igen. Hát jó, de most így közölni vele, hogy... Hát az, hogy... Salve. Oh, sounds serious. I'm listening. Oké. Hát tetszik, hogy gondoltok, hogy ez egy ilyen... Julia haldokli. Oh no. All right, I can do that. Oké. Igen, ez a... Mondja le azért. Are you... You're serious, aren't you? Oké. Fábiát All right, let állítsa me meg. see. Stop Fabia going in, but send... És Poor Rufus. Virgil. Poor Rufius too, I guess. All right, got it. I'll go, but once I'm done, I need you to tell me how you know all of this. Ennyit kellett csak. Jó. Akkor viszont... van egy csomó időnk. Most tudsz beszélni a... Izével? A Dulival, hogy kihagyjon le? Nem. Szerintem nem. Semmiképpen sem. Talán a izével, hogy ne engedjék ki. De abban sem vagyok biztos.
talán lehet. Meg kell keresni az utolsó cuccot. Eltévedtem, baszd meg. Lefele kell menni. Szóval fel kéne mennünk. Majd mindenképp elmenteni előtte. Tovább, jaj. Azért lejöttem ugyanoda. Én oda akartam felmenni. Mindegy. Echo, you're allowed a weapon and I'm not. Jó napot! Don't believe a word they tell you. Viszont ki kell jutnunk a izével, a kőtáblával. Tehát ott kell hagynunk a lányt. Mindenképp. Mert szerintem most ugyanoda megyünk. Az innen jött le. Szerintem ez lesz az. A bejárat itt lesz. Uniform, mit csinálsz? Igen, szerintem ő innen jött le. Amikor lejött, én úgy gondolom. Igen. Szóval mi alulról mentünk fel. Igen, és hogy fönt van az éjjárat, igen, nem? És innen jött le a forma. Nyitva volt? Nem volt. Kis erősösség. Bizony. Muszáj beszélni vele. Igen, nem tudsz szóval menni? You! Who are you? Did he send you? Do you know you're here? You have to help me escape before that monster comes back. I'm Scintilla. I found a way out through the Gate of Horn, but it's locked. So I told him about it, and instead of helping me escape, he locked me up. He wants to keep us all here forever, or until we're turned to gold. He's a monster. You have to let me go so we can kill him and take his key. Nem tudom, mit jelent. Sentius, my adoptive father. Furies help me. Okay. I don't know. He said the gods are on his side because they don't want us to escape either. Behind me, there's an aqueduct tunnel bringing water from outside the city, so it should lead us outside. The only problem is it's barred by a heavy locked gate, and he has the only key. I'm going to take that key from around his neck, even if it means cutting his throat to get it. I'm done caring about the golden rule. I just want out. Help me, and we can escape together. There won't be enough time. Just you and me. What do you say? Hát
There's no time. Wait, did you hear that? I can bújni. No. What? No. You can't just leave me here. How can you be so heartless? Study and remember and see if I can just no heartless. Rational or escape with new life. I changed my mind. No, it's too dangerous. Yeah. It's no use. You'll never persuade him of anything. I'm telling you, he's a monster. Please. I need to try. You're making a mistake. Nem, azt mondja, hogy Comfort Center Szabószíz. Ott van Centius. Akkor nincs itt. Akkor mégse jött senki. És hol van a izé? Merre kell menni? Nem tudom. Itt letűz menni. Tudom, de múltkor innen jöttem fel. Azt hittem itt lesz a tábla. És még? Nincs itt a tábla. Még nem tudom még feljebb menni. Feljebb még nem. Hát akkor menjünk lejjebb. Eddig jók vagyunk. De akkor az azt jelenti, hogy lent van a izé. De rossz ez. Felfele könnyebb volt. A csaja amire utalnak. Nem. Na, megvan. Akkor itt lesz valahol az a cucc, ami kell nekünk. Szerintem. Kereges ki. Igen. Lunár cucc. Sandiadif. El tudjuk rakni. Rakd el hozzá. Nem tudom, mit tud. Georgius kéne megkérdezni, azt írja. Tehát akkor rossz helyen vagyunk? A görög. De hát egyszer már kérdeztük tőle, nem? Vagy nem? Most... Az árus, nem? A jó föl. Hát ez a cucc, az a tábla. Az ott van a balonnál, nem? Vagy a fényes. A görög, az ott van nála. Az ott van izében. Aha. Az ott van a Dulinál. Én is úgy hogy értettem. a fényes izé, amit kapott, ellopta a görög formát. A görög forma azt mondja, hogy nincs nála, mert Duli ellopta tőle. Csak ő odaadta neki, gondolom, hogy ajándékból, tudod. Ja, most megvan a kulcs, szóval mindjárt beszélünk vele.
Mert most az a lead, tehát hogy ezt írja a játék. Hogy ezt kell csinálnunk. Mert szerintem nem jó az, hogyha úgy beszélünk vele, hogy ezt tudjuk. Szerintem először mindenképp a táblásztot kell. Vagy szargál csinálja. Igen. Ő a görög, nem? Greetings and salutations. Greetings. I'm Georgie. Okay. And in a city full of Romans, you are asking me? Because I am Greek? My name is Georgios, yes. But they do this all the time. I am flattered that they copy our ideas, but at first I pull my hair out. But my point is this. The plague, he cannot help it. Like a typical Roman, and besides... Bázd meg, a izébe van. I hope that our... Hát a cellébe van. Mibe? Benn van a... Nem vágom. Itt bent. Ja igen, mert... Hello? Jaj. Hello. Nagy izövé lehet. Bye bye. Hello. Bye bye. Elfelejtettük kivenni múltkor. Igen, ezt akartam. De mondta, hogy a tiéd lehet a Shiny Block, hogyha izé. De mindegy, jó úton haladunk, mert izének szóltunk, nem? Amíg majd ki, addig kell gyorsan... Amíg kijön, addig gyorsan be kell értenem. És akkor már lesz az is, nem? Igen. Nem tudom, hogy mehetem már a... Elfoglaltak. Gondolom ez most ez a conversation, hogy... Don't believe a word they tell you. Érdekes, hogy mondod, hogy mindig don't believe a word they tell you. El lehet mondani neki, hogy ez ezt? Shalom, Szerintem már friend. tudja. Szerintem már tudja. All right, friend. Nem azért, azt, hogy hol van a nő. Ja. Most ez élet? Nem Ja, most mondják vissza ezért. Thank you for telling me. I'll let everyone know. Jó, meg kell várni. Nem, hogy ez közben megy. Igen. Citizens, I have an announcement. Malleolus has withdrawn his candidacy from today's election. Unless any new challengers are nominated by nightfall, Sentius will be re-elected magistrate by default. Actually, I'd like to nominate myself, if that's all right. Of course, Galerius, that's your right. Citizens, the election will proceed. Salve again, friend. I went and did as you asked, and it worked. How is it possible? You're a bit... Oh, now I'm going... Oh, and... A new faith. Tetszik, hogy mindent It must elhiszük. be. Igen. Why did you...
Csúri csajtot hagytuk. As I said, very... Citizens, it is time. Let us meet to elect our magistrate. Azt a filmet. Akkor folyamatosan... Groundhog Day? Igen, Groundhog Day. Hát... Római Groundhog Day. Szerintem nem biztos, hogy lesz következő. Várni? Hát... Már mindent felizéltünk, már csak a izé van. Tábla? Aha. Már csak a tábla van. Már csak a tábla van, amit elfelejtettünk. Meg most már beszéltünk a csajjal is. És valahogy meg kéne oldani azt, hogy... Mi? Hát, hogy... Ne jöjjön Golden Rule. Nem? Sehogy se. De izént megválasszák, és a Sentiuszt meg ki kéne vonni az egészből. Hát megölni. De akkor jön a Golden Rule. De hogy... Nem tudom, hogy... De szerintem van egy sem nagyon, hogy megvannak a táblák, úgy te izét akarod elkapni, hogy meg kell találni a táblák urát, ami nagyon gyanús, hogy itt ez a Sentius, igen. Az. Hogy ő Plutó, meg ő izé. Aha. Szerintem. És ez, hogy ő folyamatosan izébe rakja magát, nem? Mindig vezető. Mit csinál? Mi? Pandor szerencsé? Na bassz meg. Ezt nem vettem észre eddig. Ja. Írtam, hogy én ezt szűk kellett nézni. Még hogy meséljen. Papi. Elég? The man who put a stop to the threats I've been receiving. Galerius. Galerius, the man who saved my life. Man who treated my rheumatism. Galerius. Citizens, you have made your decision. Your new magistrate is Galerius. What? De úgy szörnyű ötlet Dulit elengedni. Tudom, hogy így nagyon szaladnak. Igen. Menjünk. Nem tudod elkapni Let még? Galerius won. He deserved it. Gyorsan. Fortune smiles on you today, Julius. Magistrate Galerius here has ordered your release. You're going to let me out? I'm sorry it took so long, my friend. And it wouldn't have happened at all if it wasn't for a newcomer. So be sure to offer your thanks when you can. I will. Thank you, Galerius. I'm so happy. I'd love to stay and chat, but I've got a lot of work ahead of me. Why don't you go to the baths? Then tell Georges I said you could have some new clothes. Then I want you to go home and rest. I'll speak with you soon, Dooley. Gyorsan! El fogja idén. Megvan.
tudjuk adni neki? Mit? Én szerintem. Lehet. Oh, hello. Hello? Thank you. And maybe my friend Hannah, but before that... What was it? What was it? I'm confused. Oh. Maybe it is treasure. I can see. The many shall suffer for the sins of the one. Ja, milyen maraton futásba kezd ilyenkor. Igen. Nem engedném be. Ott nem siett el a kanyarba. Kíváncsi vagyok. Küldjük a dolgokat szerintem. Salve, friend. Mind telling me who you are and what you're doing with that bow on your back? Oh. The golden rule is going to be broken soon. I need you to quickly get everyone except Sentius ready to run into the upper system when the ground starts to rumble. Nem kéne nem kéne mindent megcsinálni, hogy higgyenek neki? De. Jó. És az legyen a vége, nem? Szerintem igen. Jó. Az lenne a legjobb. Oh, sounds serious. I'm listening. Julia. Oh. All right, let me. Poor virgin. I'll go, but. Mindent csinál? De a végén nézést is mondta neki? Azt nem? Azt mikor? Nem tudom. Na, már csak a main gólok vannak. Igen. Oké, ezt lementettük. Beszéljük a csajjal. Azt hiszem itt van, nem? I'm afraid this area is private. I must ask you to leave. Oh. Privát terület? Ó, amíg nem fejezi be izét. Fúj. Addig mit csináljak? Most mit akarsz csinálni? Mármint a... Most hogy csináljuk a dolgokat? Hát mindenképpen beszélni kell az izével. A nővel szerintem. What? Quick, give it here. I'm just going to help her swallow this. I think she's going to be alright. Galerius, you're amazing. How did you know? Akkor várni kell. I don't understand.
Igen. Nem? Igen. Na szóval most akkor mit fogunk csinálni? Megvárjuk még Radius megcsinálja dolgokat, na? Igen. Aztán utána hogy Rufus. Salve, Rufius. I hear your rheumatism has you so riled up you've been harassing Virgil. My condition is nobody's business but mine. There's no need for that. I just wanted to give you this willow bark to help you treat it. A treatment? Really? Thank God. Finally, some relief after all this time. Thank you, Galerius. You're a good man. And I'll be sure to leave Virgil alone. I know I haven't been at my best lately. Appreciate that. Nem, hogy megy és csinálja? Vagy mi az, hogy neki megy és eszed? Igen. Szóval most mit fogunk azután csinálni, ha befejezte? A nővel kéne beszélni. És mit mondasz neki? Hát, hogy megvannak a táblák, igen. Hát, hogy ki tudunk találni valamit. Na most ez a baj, hogy most beszélhetnék a formával is, de nem akarom. Szerintem ő a főellenség. Meg nem biztos, hogy kéne, amíg nem volt választás, de azt majd még meglátjuk. Amúgy meg szerintem mondom, nekem az a sondagilom, hogy ő a fő. Hogy ő Plutó. Igen. Ez a világura. És valahogy meg lehet szapatni. Nem csak úgy, hogy először kicsit. Igen. Oh. Ja, oda kell visszavinni az éket. Jó, az orbokat? Igen. Szóval... mi oda fel tudunk menni addig. Azt hittem, hogy a nővel kell beszélni. Viszont ezért akartam mondani, hogy érdekes, hogy ez így furcsa, hogy itt lehet szólni a többieknek, hogy a Golden Rule az. Igen. És akkor mi történik? Hát akkor megszökünk szerintem. De ezt is megnézhetjük. Csak nem tudom azt, hogy ki az, aki hisz a izének. De először meg kéne már csináltatni mindent, és hogy utólag el lehet mondani. Hát de ilyet lehet. Nem tudom. Aha, szóval ide kell. Ja, ez egy és ez egy orb. Igen. Na várjál. Mutasd, melyik az? Fönt. Jó, ez a római. Aha. Ez a... Nem, az egyiptomi. Egyiptominak néz ki. Nem, ez sumer. Ja, az. Nem, ez a sumer. Ez az egyiptomi. Igen? Ez a sumer van. Lehet megtörtök izét. Mi? Ugye kiderül, mi fog történni. Tehát valami baszófegyver van itt? Nem vagy tudom. Vagy valami, amivel... Mert a Hercules az izé volt? Nem? Speak his name. Oh, the great temple door. El kell mondani a nevét. Ki? Hades, Lord of Many. Az fog jönni szerintem. Nergal. Grant me audience. Arises and the silent. Pluto, Father of the Riches, grant me an audience. Hát itt izé van, itt Plutó van. Nem tudom. Nem az lenne a lényeg, hogy a legrégebbi? A legrégebbi ez a Nergal lenne. Nem tudom. Hát Mit gondolsz? Hát én a Plutót mondanám, mert a római izében vagyunk, de akár mondhatod a Nergalt is, vagy Szeináltégot is lehet. Nem tudom, válasz. Szerintem olyan formában fog jönni. Itt mik vannak? Itt nincsenek valami ezért nem. Ki kell van a nevét? Hogy melyiket mondod ki, hogy fog mert ugyanaz, nem? Igen. Ó, nem kell kimondani. Nem? Nem mondtam ki.
Hát jól tettem. Most muszáj kimondani valamit. Pluto. Nem tetszett neki izé? Nem. Igazad van, akkor a Ne, azt mondtam most másodjára. Hádész volt neki? Azért, mert a szobák. Jaj te, baszki. Ez egyiptomi lesz. Igen. Osiris. Oké. Az lesz a jövőben beállott. Akkor jó lett volna, hogyha először a Plutót mondjuk. Nem? Lehet. Ez mi? Ez a Nerval? Igen, szerintem jó lett volna. Mi? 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 Tessék? Mi a... Mi? Mi a faszom történik itt? Mi? Oh, Jézus Mi a... Máriám. What? Mi? Mi? Mi a geci? Nem is a Földön vagyunk? Mi? Ezek ufók? Ők csinálják a purgatóriumot? Jó napot! Here you are. Allow me to introduce myself. As you have already gathered, I've been known by many names. Nergal to the Sumerians, Osiris to the Egyptians, Hades to the Greeks, and Pluto to the Romans. But the one constant through it all has been my title, God of the Underworld. And I've been watching you with curiosity, mortal, ever since your arrival. You're unlike the others, aren't you? And what is more, you carry a weapon that was never intended for mortals to wield, and you do it so brazenly. But there will be time for your reckoning later. First, as a reward for undoing the desecration of the risk, I will allow you to satisfy your curiosity. Ask what you will. Mi a sztorid? Tudtam! Mi a sztorid? What is this place? What's your story? Azt hitt you will. What is this? What are the rules? The one question, lecture. Honnan veszed? Ott mondta. Ask what you will. Akkor te vagy a responsible for Golden Rule-ért? Mit szólsz? Jó. That is merely the name your people have given to it, but yes, it is my doing. Okay. Why did these golden balls came from? What did you consider as a sin? Let's talk about something else. Jó. Hát akkor kérdezzük a több összeset szerintem. That is a story dating back to the very first wave. After the Sumerians finished building their city, the self-declared ruler threw a banquet to celebrate. Now this man was unmarried, and many women were vying to become his wife. Prestigious position of power and influence in a new world. Of all the women, two were particularly ambitious. Both were beautiful, and both arrived at the banquet wearing eye-catching dresses and painted faces, their hair woven in elaborate fashion. The first woman, recognizing that she would require an advantage to win the ruler's affection, draped herself in jewelry, ornate necklaces, bracelets and rings fashioned from gold. Seeing this ostentatious display, the second woman grew envious, for she had no such jewelry at her disposal. She prayed aloud to any gods that would listen to cover her in gold. And when her prayer went unanswered, she took matters into her own hands. While the others indulged at the banquet, the second woman summoned the first for a discussion in a quiet place. She checked that nobody was watching and pushed her rival from the top of the ziggurat, where she broke her neck on the rocks below. But I was watching, and I decided to answer her prayer. I took the golden bow left behind by Diana, and I shot that woman in the heart, covering her from head to toe in a layer of molten gold.
and I left her to stand there, that she might serve as a grim reminder of what befalls those who sin in my domain. Jó, But that was not enough, for the entire city was tainted by her sin, and the wager could no longer be won. So I had no choice but to wipe the slate clean. I gilded them all, to make way for a new. Jó, nem akart egyet büntetni, csak ezen mindenkit büntet. Kollektív. And to this day, each of them, and all who came after, line the halls of this city in suspended in time with only their sight and hearing preserved, so they may bear witness to and lament the folly of your kind for eternity as silent golden sentinels. Okay. I've always considered that the cornerstone of morality is the ability to determine right from wrong on one's own. No attempt to lay out rules like your Code of Hammurabi or your 12 Tables of the Roman Republic can ever cover all possible scenarios. This should come as no surprise to you, since the core principle has been expressed in many forms by many civilizations. The Egyptians made a rudimentary attempt with due to the doom to make human. The Greeks refined it with avoid doing what you would blame others. The Roman Stoics said, treat your inferior as you would wish your superior to treat you. Even the so-called cultists hiding among you often say, do unto others as you would have them do unto you. It is the simplest of concepts, and each one of you is born with the faculties required to apply it to any situation. Yet none of the people express this rule. Curious, is it not? Nem is tudom. Hazudni lehet neki. The people's waste of this rule able to this principle is not easy to apply to sounds. It just seems like you've been upholding it either. For you, perhaps. Lehet meg egy győző formát, hogy hagyja abba a goldalút, és akkor nem lesz baj. Igen. I give your kind a second chance at life, as well as ample warning about my law. Oh. And when you disobey, and you always disobey, you force my hand, bringing terrible suffering upon yourselves. And so you ask if I am the one destroying your lives. And I say, no, you destroy yourselves. Exkluzívnak érzem magam, hogy itt van lehetek. Okay, honnan jött a... When my kin departed, they left behind many relics which I inherited. Consolation prize of sorts. The golden bow originally belonged to one of my kin, who the Romans called Diana. As my collection of golden statues grew, I chose the most ferocious among them, and equipped them each with a duplicate of her bow, and tasked them with hunting down the Forsaken at my behest. They became known simply as Furies. I am able to commune with all the statues in the city. Their ears are my ears, and their eyes are my eyes. Okay. Prospenia concentrated to the statue the same way. If she was still conscious, I suppose she could, but she's not. Why do you ask? Ó, nem tudja. Nem tudja. Akkor ő beszél? Then what an odd question. Jó, tehát akkor a csajok unconscious, vagy milyen? Igen, és velem beszél közben. Ó, értem. Azt hittem, hogy az beszél velünk, akik meg van kötözve. Igen, de közben tényleg beszél. Okay. Do you plan to speak in sweeping generalizations, or are you going to give me an example? Hát, suicide, például. I've seen no such thing, but in any case, taking one's own life is a self-directed act.
It is not one that is done to others, Ó, however nem they may be látta. affected by it. Hát ez még nem Therefore, történt it meg. cannot be said that one who commits Ő is suicide visszajön has done mindig, anything visszalúpol. to others. Oké. Nem, azt mondja, hogy ezt te döntöd el, azt nem mások. The blindness rule always requires us to interpret the meaning of the words. A literal interpretation helps to minimize the ambiguities of your primitive language. Supposing you're right, then my law has been broken, and I should turn you all to gold immediately. Is that what you want? Nem. Alright. And you know it. Mondja? Igen. Then your desire to be right outweighs your desire to survive. You will make a fine statue. Az igen. Do you really think you can wound me, a god, with that primitive Lehet Persephone és segít. Break my chamber. Igen. Let's find out, shall we? Pathetic. Hogy törjem meg? The many shall suffer for the sins of the one. Mi? Follow. Santos back and use the portal again. Mi? Follow! Várjál. Azt volt. Várjál. Mi? Elrontottam volna? Mi? Volt szép? Volt, persze. Ez ki? Channel is terrified. Puti. Most lassúság van. Ó, szaladnom kell. Mert ezek jobban akartam birkolni. De most lassúság van, látod? A csaj segített minket? A korona miatt? Lehet, hogy Persephone. Ezek már jönnek rendesebben. De várjál. Rossz kasztot választottunk, hogy mit amnéziáseket ha lennünk ehhez szinten. Lehet, hogy ezt így nem tudjuk megcsinálni. De meg tudjuk. Most azon gondolkozom, hogy most jól csináltunk-e, vagy nem. Nem tudom, Persephone azt mondja, hogy törd el a vizét. De nem öltük meg véletlen ezért? Mit mondott? Az, hogy break my chamber. Igen. És nem lehet az, hogy sikerült? És azért volt minden lassú. Igen, és sokat szakíztunk arra. Na várjál. Ez zúr vagy? Igen. Jó napot! Ja, igen, ezért mondja, we meet at last. Mi? Mit mond? Hogy we meet at last. Hogy legalább találkozunk. Oké, ezt meg lehet oldani valahogy. Ne basszuk fel. My story is many thousands of years long. You will need to be more specific. What do you wish to know? Okay, you are a god. Do you look like a man with a woman on your left? Or is it on your right? You are a god. It is a matter of perspective. God is a label I was given by you mortals, not one I gave myself. Your ancestors revered me because to them, my knowledge and technology made me incomprehensibly powerful, just as you might seem so to an insect. But despite all that, there are rules even I must obey. Okay. My kin and I all adopted this form long ago, so that we might better understand and communicate with your kind. In time, we grew fond of the sensory delights it affords. Desire, joy, ecstasy, even rage and sorrow, while an acquired taste can be addictive. No.
Long ago I swore to Persephone that I would remain in this form for as long as we remained among your kind. I must honor that. This is my beloved. Like me, she has been known by many names. Ereshkigal to the Sumerians, Isis to the Egyptians, Persephone to the Greeks, and Persephone to the Romans. Or perhaps you might know her as the goddess of springtime, the cycle of life and renewal. Circle of life? Your gaze lingers too long. Okay. That is my servant. You would have met by the river, though she wears many faces and goes by many names. Kumutabal to the Sumerians, Kurti to the Egyptians, Charon to the Romans. Her role is to ferry souls between the mortal world and this one, and to make their transition as seamless as possible. For that, she earned herself the infamous, if erroneous, moniker, the Ferryman. You will talk more later. For now, ask your questions. As you wish. It has come to be known simply as the Underworld, and it exists because of a wager I made long ago. That is a long story, one that began over 3,000 years ago and continues to this day. You see, long ago, to search for other forms of life. We discovered your planet. Hogy még ezért is vágott, hogy a kultúra mindenkit már hajnol, tudod? Nem, hogy You all but destroyed yourself. Sumérok, tudod, utána egyiptomiak, nem? Utána görögök, rómaiak, mit? Nem? Hogy mégis ez azt akarta, hogy nekünk is törjen meg valami minden, nem? Hogy mi van akkor, hogyha... So we revealed ourselves to your people in a place called Sumer. We offered guidance in agriculture, toolcraft, and law, and you called us gods. For a time you flourished, but soon you were too many for us to resist. And as you spread from de mégis tetszik. Nekem nagyon tetszik. Jobb, mint a Cancel-ben, amikor mondták, ja igen, amúgy Hát meg hogy, de mert azt hittem, hogy a Pluto, az a formában mégis portát tud nyitni, meg ilyenek. És úgy jött valahogy valószínű, hogy ő, nem? Meg fogva tartsa, és szerintem, hogyha ugyan a játék nem így ideig, nem csinálod meg ezt, akkor hiheted azt, hogy végül is, nem? Utopia unspoilt by conflict. Unimaginable in its beauty. But my Persephone could not bear to abandon your kind without guidance, and knowing it would force the rest of us to leave her behind, she made an extraordinary sacrifice. She gave up her immortality to descend permanently to the ranks of humankind. And so she began her inescapable trajectory toward death. Horrified, I acted swiftly. I placed her in suspended animation in a deep frozen sleep to prevent age and sickness from claiming her. And then I pleaded with Persephone's father, who the Romans called Jupiter, to bring her with us to Elysium. It was and is my hope that once there, we might one day learn to undo what she has done to herself. But he refused. I did everything I could to persuade him. But he would not relent. He would rigidly uphold his final pronouncement. Humans were unworthy of ascension to Elysium, and no exceptions would be made. But seeing that I was aggrieved, he proposed a wager, the terms of which were as follows. If even one human city could prove itself capable of living without sin for a single year, then Persephone and all of humanity would be permitted to join us in Elysium. My part would be to remain behind, the last of my Ezt most már tudjuk. to watch over Ha egy évig így vannak, akkor az Elysiumba and to sit csatlakozhatnak. in silent judgment. Ezt kipróbáltam. And so my reward has been to languish here,
enduring a 3,000-year winter, waiting for the day your kind proves itself worthy of her faith in me, so that I might take her with me to Elysium and unthaw my goddess of springtime. And here I am, after all Jó, this előtte time. nem tudom, mennyi idő telett. Igen. Küld az embereket, tehát hogy akkor amúgy kinyírni, és a maradék meg Elysiumba megy. Warrior Kin, az mi? Mi az a Kin? There were also gods who, like me, have been known by many names, but perhaps you knew them by their Roman names. Our leader Jupiter, as well as Neptune, Saturn, Juno, Minerva, Mars, Venus, Apollo, Diana, Vulcan, Vesta, Ceres, and of course, my beloved Proserpine. As the first wave of your kind arrived from Sumer, I had them build a city in their own fashion, so that they might be comfortable and recreate their lives here. I had them build the entrance as a vertical shaft leading to baths, to cleanse them of the sins of their former lives, and to prevent escape. I watched wave after wave of Sumerians arrive, and as their civilization declined over the centuries, they were replaced by Egyptians. Of course, believing themselves to be the superior civilization, the Egyptians promptly built over what had been built before, and made all the same mistakes. After another 1,000 years, the Greeks began to arrive, and then the Romans, and they all did the same thing. They built upon the underworlds of their predecessors, Meg ezek ilyen nagyobb renamed their birodalmak, a gods, and ensured their foundations mutatja. were forgotten. To ensure the wager was fair, it was important that my subjects were chosen at random. To this end, I had my servant distribute 1,000 tokens fashioned from silver, a rare element at the time, across all of Sumer. Whoever died while in possession of one of them would be located by my servant and ferried to this place, with no memory of how they arrived. As the tokens were discovered, they were traded, smelted, and fashioned into trinkets, and eventually coins, spreading to Egypt like seeds on the wind. Later, when they spread to Greece, they would come to be known as Charon's Oval, or as coins for the ferryman. Some placed coins in the mouths of their dead, hoping they would awaken here. Azért van az, hogy itt ilyen régebbi emberek vannak, tudod. In fact, almost all the tokens are accounted for. Mert ezek régebbi, igen, ezek régebbi cuccok, meg ilyenek. És nálunk meg volt pont egy ilyen. Hát adott nekünk adott nekünk. Hát azért kerültünk ide, mert amikor meghaltunk, akkor nálunk is volt egy ilyen. Nem haltunk meg, azt mondták, hogy lehetséges, hogy nem csak így halott. Nem It is a regrettable story. One of the first men who came to this place was a king of Sumer, and a troublemaker. To be rid of him, I returned him to his people, on the condition that my servant erased his memories of this place. But the erasure did not take completely, and he told stories of this place as if describing memories of a dream. His tales were committed to writing, which came to be known as the Epic of Gilgamesh, and his words were twisted and distorted over generations. Later, the Egyptians would adapt Sumer's stories of the underworld, making them wildly intricate and labyrinthine. Their Book of the Dead and Book of Gates bore less and less resemblance to this place in their priests' pursuit of profit. Then, when the Greeks began to arrive, they proved far more cunning, and in a series of incidents that will not be repeated, 5 of them escaped. A warrior named Heracles, 2 kings named Sisyphus and Theseus, a poet named Orpheus, and a Trojan named Aeneas. They each told embellished tales of his And so from Sumer to Egypt, Greece to Rome, your kind has always told each other stories about this place, though each story contained only a seed of truth. Oké.
Of course. That is merely the name your people. Igen. That, oh, there, Drake. See? Ezt már elmondta. Gazembereket is kérdeztek már. Mindent kérdeztünk, csak szerintem fontos elmondani. I've always... This should be agree. Even it is yet. Na, itt basztuk el. Enough. You clearly know nothing. Okay. I'm able to... If she was still conscious, I suppose she could, but she's not. Why do you ask? Then what an odd... Okay. No reason. És akkor most belementek a izéből. Amba, hogy... Do you plan to speak in... Suicide, Scam, Debt Bondage. Legyen... Scam. Yeah. Ah, the tavern keeper, yes? How is that inconsistent with the rule? I disagree. Having watched that tavern keeper, that is precisely what she would expect from others. She would view it as a game, one she intends to win. Now tell me, what other sins do you believe I have overlooked? Mindegyikre mondjuk azt, hogy oké, igaza van, vagy mi? I've seen no such thing, but in any case... Azt mondja, hogy taking a... Igen... Például... Ja, hogy kérdezzük meg mindent, nem? Nem. Menjünk vissza ezért csak arra, hogy csak vicceltem. Igen. Supposing you're right. Now tell me, what other sins do you believe I have overlooked? Okay. As the merchant. How is that inconsistent with the rule I've outlined? I disagree. Having watched this merchant, that is precisely what he would expect from others, and he would be quite capable of paying the price anyway. I can know what you would expect. You're speculating. Hát akkor... De azért megint rossz lesz neki. Vagy kíváncsi, hogy... Now tell me, what other sins do you believe I have overlooked? Never mind, mit szólsz? A Golden City experiment? The midwife in the palace, yes. How is that inconsistent with the rule? The rule is do unto others, meaning other people. Those statues are something else now. Bloodless shadows, mere shapes of their former selves. They are forsaken. What happens to them is no concern of mine. This seems like a extreme literal explanation of this rule. I see. Now tell me, what other sins do you believe I have overlooked? Debt bondage. You speak of the moneylender. How is that inconsistent with the rule? And he would never have signed a contract pledging his labor for 30 years. All he did was enforce the terms of a contract signed voluntarily by others. Okay, the outcomes of that like severely. Végül is, ez... Ignoring your irritating sense of moral superiority. I see. And how long might it take such a person to repay their debt?
Depends to indicate sometimes their entire life. I fail to see how your system of loans is significantly different to a debt bondsman signing over his labor for 30 years. Mi legyen? Now tell me, what other sins do you believe I have overlooked? Abduction? You mean the magistrate imprisoning his daughter and his sister, I take it. He did so because she sought to escape, a sin I take particularly seriously. Better that he stops her from escaping, albeit brutishly, than I have to wipe out this entire city to punish her. Wouldn't you agree? Én már felbaszta volna. Igen. Now tell me, what other sins do you believe? Ja, tudja, hogyha mondtad volna, hogy itt lehet kötekedni vele, az a baj, hogy a házhoz a Very well. szekció. Nem? Igen, tudunk beszélni másról. Very well. Good. Then now it is time for your reckoning. Only, it seems, something is wrong. It has long been within my power to see into the hearts of mortals and weigh their deeds in life. But when I peer into you, I see only a blank slate, as if you did not exist until you appeared in this city. How is this possible? Carol, where did you find this one? I do not remember ferrying you. How did you come here? I'm from the future. Maybe you're getting forgetful in your old age. I'm from the future. Jó, igen. If that is true, then I sense the intervention of someone powerful. How did you come to be in this time, mortal? Who brought you here? I was hoping you could tell me. Not on my own. Erősebbnek hisz minket. Melyik legyen? On my own. Maximum visszaszotyizzuk mindent. Impossible. No mortals possess such power. Van jobb. I do. I do not believe you. But we shall see just how powerful you are in time. Enough of this. It seems I will need to put your reckoning on hold for now. But answer this. Why have you come here? What is it you seek? I like to put an end of the golden rule. I just want to get out of here. I need to kill you. Hát miért akarok vetni a golden rule-nak? Igen. Your hubris is amusing, so I will allow you to make your case. But I warn you, if you anger me or waste my time with lies or wrong-headed arguments, you face death. Lies or... So, tell me, why should I put an end to the so-called golden rule? Nem szabad hazudni, és nem szabad túlizélni se. If you know you're doing this for love, you should know Persephone doesn't love you. How can you expect us to live without a sin if you can do it yourself? The golden rule is corrupting this city and I think you never win the way. Hát vagy a golden rule is corrupting the city, vagy how can expect us to live without sin if you can do it yourself. No.
Szerintem ne arra fele menjünk, hogy a város rossz, mert akkor megint elpusztítja. Szerintem inkább arra, hogy ő. Jó. Csak óvatosan azt mondta, hogy... Vagy az, hogy nem szereti, de akkor meg lebuktatjuk. Igen, nem vagy szabad. pedig az, hogy szerintem a második lenne. Igen. That is a very serious accusation, mortal. What sin have I committed? What evidence do you have to support it? Evidence? Prison area. They trapped people in the city and we are taking on terrible punishments to hundreds of people. Some for minor sins and some for committed sins. Oh. Hát vagy a... Jó, de azt elmondta, hogy Persephone-t szerintem érzete, de... Against the real. Hát vagy a... Trapped people in this city against the real, vagy a you're given terrible punishment to hundreds of people from minor sins. Vagy a másik, vagy a harmadik. Szerintem a harmadik. Jó, akkor a második. These people were all dead when my servant found them. I gave them a second chance at life. Would you prefer to have simply ceased to exist? Oh. Fair point. Maybe. Maybe it's not your Fair point. Accordingly, I reject your argument. Okay. Akkor ez nem jó. Minor sins. Akkor mondjuk ezt, hogy azt mondod. Every one of those people was guilty of failing to ensure their peers lived virtuously. They failed collectively, and so they were punished collectively. The Romans understand this, as did the Greeks before them. Igen. Conscience, never said you were going to punish you for your sins of other people. Mi? If you're... Hát, hogyha fordítva lennünk, akkor ő nem akarná azt, hogy azért legyen megbüntetve, mert hogy mások miatt. Aha. Nem igaz? Nem tudom, melyik a legjobb. Szerinted? Mind a kettőt látom, hogy megy valamerre, amúgy egyik se híreség. A másik akkor. Ah, but I am a god, and you are a mortal. Why would you expect me to treat you as I treat my own kind? You are not a peer. You are not a respected equal. Let me ask you this. Do you treat insects as you wish to be treated? Do you care for their well-being as you would your fellow man? Do you ensure they have food and shelter and protection from predators? Do you give them rights? No. Of course not, because that would be absurd, just as it would be absurd for me to treat your kind as equals. Az is igaz. Jó, vagy várjál, I can be so different that you're involved with one of us. Végül is. Az is lehet. My love for her does not mean I am not superior, now that she is mortal.
Az is lehet, hogy arrogánsnak tűnik, hogy még olyan. Bah! For a moment I thought you might have been building to a point. But I see now you are just a hubristic little creature. Yeah, doing this one now, we should. Ja, az első. Jó. Huh. I see what you are doing. You are trying to undermine the one thing keeping me anchored here. You are playing a dangerous game. Okay. Csinálj is felejtem, hogy a secret password van, ez De nem jó neki. I misspoke. Vagy mondja, hogy he don't know. You have no idea how close you just came to eternal torment, mortal. You will need to do better than that. Hát ez... Akkor mondjuk el megint ezt. That is a very serious accusation. Igen. I am well aware of the story told by the Greeks and Romans of my so-called abduction. It is entirely unfair. My love was dying, and I intervened the only way I could to save her life. What would you have done? It was an act of rebellion against the others. She knew I would have to act to save her, and I did because I loved her. Tényleg az öngyilkosságot viszont engedi? Hogy a saját act. Your argument. Every one of the... Okay, próbálj meg ezt. How unfortunate that we are not where you are from. But I am a god, and you are a... Let me... Do you... Okay. Of course. Okay, Where to begin? Our lifespans exceed yours by thousands of years. In which time we accumulate vast wisdom and a mastery of technology you cannot begin to imagine. Igen. Majd ez biztos, hogy megkészítve a lifespan, so you're not in more than... Szerintem nagyon felső. Because that is the source of our power over you. So you think you're not obligated to transfer You could say that. Just a key. I think of a good counter argument. What was the Roman? Let's say treat your inferior as you wish your superior to treat. Jó. My kin have no superiors. Okay. Jó, Jupiter was your leader. That is true. Okay. Go on. Make your point, mortal. I'm saying if you can follow your own rule, how can you accept humans do? I'm saying you're ignorant about it. Let me ponder that for a moment. No. Okay. If you are right, then it would follow that all this time I have been in the wrong. But no. The very thought of it grieves me. How can I accept your argument when doing so would make me a tyrant and a monster? If it shows you are committed and you need to hope you are not a master, you're a woman and you made a mistake. No! Human Wait, made it. what? What are you saying? Humans made a mistake. This is your nature. I'm a master. You have spoken eloquently, and yet, if what you say is true, it follows that my wager was fatally flawed from the beginning.
But that would mean Jupiter, Proserpina's father, who knew more about you than anyone, proposed a wager I could never win. Why would he do that? You're too alone. Merjük azt mondani, hogy ő is hibázott? Szerintem azt tűnik a legjobbnak. Jó. Perhaps végül is. A mistake, but he is the best and greatest of us. Lehetne. Your words sting me, mortal. But perhaps it is what I deserve. As difficult as this is to admit, I have suspected as much for a long time now. And I cannot deny it any longer. I've been so fixated on taking my beloved to Elysium that every time one of you sinned, it wore away my hope of being with her again. In time, I began to despise your kind for making her believe that you could ever be better than you are. But my rage was not born of malice, quite the opposite. Everything I have done, I did because I loved her. Who knew this empathy of yours, which you celebrate so much, could have such a dark underside? This has gone on too long. It is time for me to let go of this form, of her, of all of you. But know this, if I abandon the wager and leave for Elysium, neither she nor your kind may ever ascend. Micsoda? She or your kind may ever ascend. Nem mehetünk az Elysiumba. Nem baj. De miért nem mehetnek? Tényleg kérdezem meg? Várjál. But know this, if I have done that. Leave. Tehát akkor a lényeg az, hogy Elysium konkrétan, ha ez az alvilág, úgymond a pokol, meg a purgatórium, az Elysiumon megy, és akkor senki nem jut oda. Akkor megkérdezem, hogy miért ne? Nem tudom azt, hogy ilyenkor... Nem azt kérdezem, why can't we go to Elysium? Miért nem megyünk a Elysium? Vagy miért nem mehetünk? Igen. Megkérdezhetjük. Because doing so would violate the rules of my sacred agreement with Jupiter, and you would receive a hostile reception. The best I can do is return you to the land of the living. I will have Charon make arrangements to ferry the others. But as for you, be aware you will be separated from the rest. Miért? Ez nem az, amit akartam. Why? Ez nem amit akartam? Vagy why? Kérdem. Once this exodus begins, the events that brought you to this moment will never have taken place, and you will have created a paradox. What will become of you is difficult to predict, but that is the risk you have taken by interfering in the natural flow of time. Now, are you ready? Farewell, mortal. De várj, akkor lehet, hogy ők megmenekültek. Azt mondta, hogy elengedi őket. És akkor megnyeri a választást és nem... Igen, akkor nem lesz baj, de ez azt jelenti, hogy a lány az még ott marad fent, vagy ott bajba lesz.
látom. Oh. Hi there. Gave me a bit of a fright. Thought I was in here alone. I'm Al. Well, here I am. I'm sorry, I didn't catch your name. Szerintem, hogyha izével megyünk, bífes gyerekkel, 50 izével, akkor meg tudjuk baszni. Oh, did that lady in the forest send you in here after? I guess I lost track of time, learning about the history of this place, and it is extraordinary. I'm fairly certain you and I are the first people to set foot in this city for about 2,000 years. Fortunately for us, the last person in here was a Roman man named Galerius, who inscribed an account into a tablet. Apparently, there was a community of 20-something people trapped in here, and living in fear of a curse they called the Golden Rule. They believed that if even one person sinned, an unknown god would cast them all into gold, like the 1,000 people who'd lived here before them. Then, one day, just as Galerius had finished praying for a good harvest at the shrine of Proserpina, an oracle appeared and told him how to solve the ills of the city, like saving the life of a dying woman, preventing the suicide of a man in debt bondage, freeing a falsely accused prisoner, foiling an assassination attempt, and so on. Meanwhile, the oracle walked up to the temple of the mysterious god, this one right here, and demanded an audience. And the doors just opened up to him. Nobody knows what went on in there, but Galerius wrote the oracle must have been more persuasive than Odysseus, because the next thing he knew, the ground shook, and the voice of that god rang out over the city. The many have suffered long enough. Unfortunately, Galerius' account just sort of stops after that, leaving a lot of questions unanswered. What became of him, and the other people who lived here? What happened to all the golden statues? And did this mysterious oracle single-handedly undo the curse that had terrorized people for hundreds of years? Actually, that was me. Actually, that was me. What? Oh, I see. For a moment there I thought you were serious. Anyway, I think I found a way out through the aqueduct that brought water into the city. Follow me. Oké. De akkor mi lett izével? Engem a... De akkor minden jóra fordult végül, nem? Igen, hát annyi, hogy nem tudjuk, hogy utána mi történt velük. Forma megírta izé történetet, hogy... Forma megírta a történetet. I'm gonna pause here for a moment and make sure nobody else has ever lured into this temple. Hogy izé... Mi történt. You go on ahead. I'll be there soon. Igazából, hogy utána, hogy éltek, azt nem tudjuk. Szerintem érdekes, ez a harmadik vég, vagy a negyedik? Vagy ez a legjobb vég, amit Szerintem ez a legjobb vég. Én nagyon remélem. Mert izé lett a vezetőjük, nem? És mi van azzal, amikor el... Megtörted az átkort, izé vezetőjük. A csajt meg szerintem nem lehet. Szerintem a harmadik vég az, amikor mindenki kijut. You're back! But... you're alone. Does that mean I didn't find out? Ah, what a relief. Thank you so much. I was beginning... Why don't you tell me what you discovered? While we wait. Igen, az, hogy a szédjével. Jó. Elem, mit tűnjünk. Igen. Ah, I see. I thought you might. Well, now you know. I suppose you have questions. Mi a sztori? You can just call me Charon, if you like. I am sorry I was not completely honest with you when we first met. I do not enjoy deceiving people. Believe me, I do not. But I have learned, from 5,000 years of experience, that most people find comfort in familiarity, in gradual change, and coming to see the truth in their own time. That you died, of course. You were dead when I brought you here. My role, as the servant of the god of the underworld, has always been to assist the chosen to cross the threshold from the land of the living to the land of the dead.
Usually, when people do not remember how they died, it is because they suffered a terrible trauma. Most souls would rather not remember. Ask yourself honestly, do you really want to know? Ja, men... As you wish. You were murdered. You were exploring an old tomb when you discovered a cache of forgotten relics, including 2 silver coins of ancient origin. Unfortunately, as you emerged into daylight, you were set upon by 2 thieves. A nearby hiker saw the scuffle break out and leapt to your aid, trying to help you recover your bounty. You both fought bravely, but your assailants were armed, and you were not. There was nothing you or your ally could have done. He died instantly at the scene, and you followed a few hours later. That man's name was Al Worth. You were each in possession of a sacred coin, called Charon's Opal by some. And so it was my duty akkor to bring üzével you együtt hozatták fel és megölték őket? Igen, ez történt. Tehát, hogy mi megtaláltuk 2 ilyen érmét. Ja, és náluk volt, igen. Nálunk volt, mikor meghaltunk. It means I am now bereft of purpose. There is nobody else to ferry here. Nobody to keep you company. After 5,000 years, the underworld has finally run its course. Were you ready? Az már volt? Igen. Ez jön meg, especially the coins. Perhaps you have heard the tales of the Greeks and Romans burying their dead with a coin in their mouths to pay the ferrymen for passage across the river. Well, those stories contained a seed of truth, but not any coin would do. A long time ago, my master created 1,000 silver coins and had me distribute them across the world. My orders were simple. Whenever a person died in possession of a coin, I was to locate them and ferry them here. It means I am now bereft of purpose. There is nobody else to ferry here, nobody to keep you company. After 5,000 years, the underworld has finally run its course. Can you return us to land of the living? I see no point in keeping you here, but I have to ask one thing. That you keep this to yourself. Look! Here comes Al now. Al! It's so good to see you. You were gone so long I thought I'd never see you again. Kinda lost track of time in there. You wouldn't believe what we found. The ruins of a long-forgotten city. And there was a tablet describing an oracle who confronted a god and undid an ancient curse. Sounds like quite a story. And I look forward to hearing all about it. But you two look exhausted. Why don't you hop in my boat and rest while I ferry you back to civilization? Sounds good to me. And you? Are you ready to go home? Vágod, Keron, Ferias home. Nem azt mondta, hogy Karen. Várj, Léder! Mi? Igen, viszont izével rászoktak. Izével, mert hogy a loopot, azt izé nem látta. Ki? Hát a Pluto. Ó, de jó. Tehát a loopot Pluto nem látta, ezért volt az, amikor Suicide-ról beszéltünk, akkor nem tudta, hogy miről beszélünk, hogy ki az, aki meghalt, mert senki nem halt meg. És így azt se tudta, hogy Hey, ezerszer megcsinálta ezt, amit... I read your book, and what the critics said about it. I guess they weren't ready for your theories about the underworld. Anyway,
After everything you've been through, I thought you might appreciate some good news. So after we got back to the real world, I started doing some research into the people mentioned in Galerius's tablet, and I found something strange. I'm sorry I've been so cryptic. I've been dying to tell you. I just really wanted you to see this for yourself. Why don't you head on down there? I'll catch up with you at the other end. Csak én nem visz neki. Megírt egy könyvet, de lehúzták. Igen. Ne. Me. You're finally here. Remember me? Me. It's a crazy story. After you disappeared, Karen appeared and told us she was returning us to the world. Even gave us some coins to help us start our lives over. Only, for some reason, she returned us to your world instead of ours. Anyway, I know we only ever had that one conversation, and I wasn't even sure if you'd remember me, but I wanted to say thanks for freeing us from the underworld and giving us a second chance at life. Oh, I used Karen's gift to buy a farm in Umbria. Got a villa on it too, with enough room for Dooley, of course. It's hard work, but I sleep soundly every night. I'm finally my own man, and I wouldn't change it for the world. I know! I can't believe my luck either. But we're engaged and living together. We're planning to get married next spring. If you're going to be around, we'd love to see you there. Can't be. Jó. Of course, there's a whole museum full of people waiting for a chance to thank you. So you better keep moving. Jó, szerintem ez jó még. Kinda. Kivéve az, hogy a... The Oracle. Nézd, ki van ott? Látom. A csaj. You're here. It's lovely to finally meet you. Jó, elbaszták, mert idehozták őket. De nem ide kellett volna hozni őket. Somehow vanquished the last of the Roman gods. As I'm a priestess, you realize you've put me out of work. I'm just teasing. Actually, and it still feels a little sacrilegious to say this, I'm finding life after religion quite enjoyable. Galerius and I are engaged and expecting. We've just bought a lovely villa in the countryside with room for a large family. And Dooley too, of course. It feels like the world has just opened up for us. There's so much to learn, and so many more possibilities for our children than we've ever imagined. We're just so thankful for what you did for us. Mondhatjuk azt, hogy végigvittük. Persze, szerintem igen. Szerintem ez a jó vég. Oh, it's sweet of you to ask. She recovered nicely. In fact, she's here somewhere, if you'd like to ask her yourself. És mi van a csajjal itt van? See you at the wedding, I hope. Igen, mondtad, na? Jó, itt mindjárt elvisz valamit. I'm Dooley. There's speed in it. Galerius said you're very nice and a big helper. Thank you for getting us out of the bad place. The bad I didn't like it. I live at Galerius and Equitia's house. They look after me now and help me remember when I forget things, like brushing my teeth. Treasure? Oh, I forgot about that. I like my box now. Galerius got me a box that tells stories. It's my favourite thing. I'm glad you're happy. Nem? Bye-bye. Bye-bye. Kész itt az egész város. Azt hittem, hogy izé lesz. Hogy hívják? Azt hittem, hogy csak a róluk lesznek dolgok, hogy éltek. You're the Oracle, right? Hi there. Oh, of course, sorry. And I never got a chance to thank you for telling Galerius how to save my life. And of course, getting me
And all of us out of a terrible situation. What are you doing with yourself these days? Oh, I barely recognize myself. I'm living in a house share in London with my wonderful girlfriend. And I'm studying English at university. Eventually, I want to travel the world and write about it. Turns out, it's about 30 times bigger than the Roman Empire Jó, ever mondjuk ez was. kicsit olyan fura, hogy You a know there are francba fogták entire fel az continents embereket, Rome hogy never ilyen knew Plutó meg existed. ilyenekbe I can hittek. travel almost anywhere in an És most aircraft, ott vagy egy which ilyen is izében rather like flying AI on a meg Pegasus, but mit much tudom én, more meg ilyenek, comfortable. szerintem megbasznád There's so agyukat. much to see and learn and write about. Megőrülnének szerintem. Mi is megőrülnénk, ha egyszer mondjuk. Jó, igen, de azt ne felejtsd el, hogy ők csapdában voltak ezen a helyen. Tehát, hogy ők bármikor adtak volna kijussanak onnan. Hogy mondjam, reményünk, hogy az emberi elme nagyon tehát, hogy... I have noticed people from your time have no idea how fortunate they are. I hope to change that. One day. Szóval eléggé, most az játék miatt jó, de hogyha igazából történik ilyen, szerintem egyszerűen megőrülne, nem tudná felfogni. Gondolj bele azt is, hogy mondjam, mi is az időkoncepcióját, mert mint az, hogy mondjuk mit tudom, hogyha valami nagy... Értem, amit akarsz mondani, csak azt mondom neked, hogyha mondjuk lennénk ebbe a világba meg ilyenek, de mondjuk sose hagyhatnánk el mondjuk ezt a kerületet, vagy ezt a háztömböt, vagy valamit. Aha. És egyszer csak lenne lehetőséged arra, hogy élj ilyen nagyon futuristic, ilyen jövőben, vagy ilyenek, érted? Érted, de ez olyan, mint hogyha, hogy mondjam, az agyadnak van egy ilyen vizéje. Tehát hogy az, hogy nem tudom felfogni azt, hogy mit hoz a jövő. Igen, tudom, értem, hogy mondasz, de lehet, hogy biztos nehéz lehet, de én úgy gondolom, hogy jobb, mint bezárva lenni folyton. Én csak úgy tudnám megmondani, hogy tényleg a végtelen tudnék példálozni, hogy amikor mondjuk, hogy végtelen, akkor persze eszembe jut, hogy végtelen, hogy végtelen számú. Viszont most tudom, hogy hülyén fog hangozni, de csak ezzel például tudok közel kerülni, amit akarok mondani, hogy mondjuk fognád és hirtelen megtapasztalnád, mi az a végtelen, és nem tudnád az agyad, tudja, hogy mi az a végtelen, de amikor megtapasztod és nem tudnád felfogni, és ez okozna egy ilyen törést, érted? Ezt fogja mondani, hogy mi történt 10 évvel a Claudiával meg a... Last I heard, Malleolus kept insisting he was the last rightful ruler of the Roman Empire, and wound up being committed to a psychiatric hospital. As for Claudia, she was always so viciously unhappy. Someone said she'd blown all her money on wine, trying to drink herself back to the underworld. After the horrific way they treated Ulpius and me, I can't help feeling a sense of... what's that German word? Schadenfreude? Hát figyelj, átindulok. Tehát, hogy ilyen római uralkodónak mondta magát, és ezért bezárták. Igen, bezárták. A Claudia meg annyit hiszik, hogy hát, hogy ő nagyon visszavágyik az Underworldre. És mi történt a Aureliával? Someone told me she was boasting about getting her claws into some rich prince, and how she was going to be living the high life from now on. Even in your time, life still isn't fair. Apparently he'd proposed before they'd even met. And last I heard, she'd bought herself a first-class one-way ticket to join him in some exotic place called... what was it? Nigeria? Some people have all the luck. A nigériai herceg ez, de ez a lányuk, nem? Bazd meg! Mi? Megszkemmelték szerintem az idősebbik nővérét. Majd ugye a Szintusznak a lányát. A nigériai herceg. De bárnyi, ezt meg tudnák. Már meg... eljegyezte, érted? Miért még megismerkedtek volna. És most van... Most csak Nigériában van. Most vett egy jegyet? Igen. Mindig Nigériában. Igen. Something tells me we're going to get what she deserves. I was terrible disappointed. Really? Huh. I feel better already. Thank you. Getsy. You too. If you're ever in London, let me know. We És can go to bars and drink wine and Nem listen to the beszélek stories of the 9 million Olyan. people who live there.
I hope so. Van egy ilyesen nagyon, hogy ez egy másik design. You are here. It's nice to finally meet you. Okay. Lucy is fine. I'm making an effort to blend in, as you can see. We are all trying to keep a low profile. If the world knew we died 2,000 years ago and were suddenly brought back to life 12 months ago, they'd never leave us alone. Speaking of which, I wanted to say thank you in person. I'd say the gods smile on you, but I hear you broke the last of them off. So, I'm studying to get into medical school. As much as I resented the responsibility of keeping everyone in the city alive, when it ended, I realized I missed it. So I guess I'll just keep saving the world, if begrudgingly, one patient at a time. You too. Don't be a stranger. Hey. Hi there, I'm Horatius. Horatius? Igen. Nem a Vagy nem a másik. I understand we have you to thank for giving us a second chance at life. And reuniting Centella with us as well. So, thank you. I'm living up north and studying in the military academy in Modena. I'm going to be an officer one day. The world's changed a lot. But some things stay the same. Would you believe we're still studying military tactics from my time? Alexander the Great, Caesar, Hannibal Barca. Still, I have to keep challenging myself to let go of old ways of thinking and embrace the new. As Seneca wrote, the ones who pioneered our paths aren't our masters, valaki but our több Nagy guides. Sándor, most csak ilyen taktikát, jó? Meg ilyenek, és gondolj bele, hogy én már future-es motherfucker-ok vagyunk, és még mindig, ja, amúgy, nem? Ah, you remembered that. Thank you. I grieved for a time, but that's done. In the words of Epictetus, as those who rode behind triumphant generals remind them they are mortal. Nem tudom, hogy ezután még van valami vége neki, vagy... Isn't one of your possessions, but something given for now. Nem a csajjal csináltuk azt? Amikor kiengedtük? Szerintem, De úgy, mert... hogy mindenki ott legyen. Ja, az amikor... Az még valamikor... Legközelebb azt még megpróbálhatnánk, vagy nem tudom, de szerintem az már akkor elket nem lő le, az már csak így... Mi történt Domitusszal? Domitus? Az a... He's not my... Oh, I see what you did there. Good one. He had more trouble adapting than most. He got himself disqualified from the UFC. So he started some kind of underground blood sport tournament, like we had in Rome. Suppose it appealed to people's baser instincts. They say he made some good coin, killing a bunch of men like that. But his luck finally ran out, and his life along with it. You know what they say. Live by the sword, die by the sword. Ott kiírta. That's a shame. Perhaps. And you. Farewell. I take it you're the Oracle. Thanks for coming. Szenti ez a... Na, ez a izé, nem? Ez a nővére? Akkor ki? Igen. Akkor ki ment el izére? Kitálkozott a Prince-szel. Actually, I changed my name to Cynthia. I didn't want to be associated with Sentius after what happened. I'm not sure if you heard, but after you drove Pluto off, Proserpina emerged from the Great Temple. She knew right away what none of us had figured out about that psychopath. He'd been keeping my little sister locked up in the upper cistern all that time. But he's been dealt with. He's... you know what? The important thing is... nem voltál jó. Igen. Igen. Az a kocsmáros csaj. Anything I want. I'm a woman of means in a vast new world. I can go wherever and do whatever I please. Of course, I mostly just stay in my villa and have my servant Alexa summon things for me, because it's just awful out there. Barbarians everywhere.
What happened to Sentius? Na, az engem nem érdekel. He's still there, all alone. The last golden statue in the underworld. Trapped in a metal shell, slowly losing his mind until the end of time. Eternal torment. Just what he deserves, if you ask me. Én miatt. Szerintem nem. Igen. You too. See you around. Ja, azt izé miatt csinálta? Hades, mert szotyizott, meg mert a lányát tud. Nem értem, hogy ő miért. Mert ártott másoknak, szerinted azért? Mert ártott a csajnak, nem? Igen. Azért. Büntetés volt neki. Ja Istenem. Ja Istenem. Jaj, te! Greetings. You must be the legendary oracle. It is a sincere privilege to finally make Én your a acquaintance. I am Georgius. I am told we have you to thank for freeing us from Hades, and for that I am most grateful. I am reacquainting myself with Greece. It has changed so much over the last 2,000 years, I barely recognize it. This is at once heartbreaking and thrilling. Perhaps one day, once I have seen all of this new Greece and sampled her delights, I will settle down in Santorini in a villa overlooking the Azure Sea. I hope you will tell me there and regale me with the story of how you first fought against the fierce of the underworld and won. És hát ajaj, Magyarországra küldték valamit. Oh no. Nem? Igen. Ja. You too, my friend. Beszéljünk a Bakerről, akivel 2 szót beszéltünk. You're the one we've been waiting for. I'm Fabia. Jó, nekem nagyon gyanús az, hogy ez is egy komfortos alvilág nekik, csak hogy ez olyan javaslás, csak hogy itt nem szoktak. Szerintem nagyon gyanús nekem, hogy az élők világában. Bírom, hogy mondta, hogy ez természetes, hogy milyen piros szeme volt izének, nem? Igen. Jaj, te, nem? Mi csinálsz manapság? Well, it's not like I have to work with all the silver Charon gave me, so I just do what makes me happy. Mostly that means baking for my friends and looking at memes while binging TV shows in yoga pants. What a time to be alive! Mert szeret, hogy először a vizével találkoztunk, hogy mindig, hogy kiléptünk a kapuból a kupaszporral. És ez kicsit ilyen hint, hogy direkt őt raktam mindig oda előre a játék. Nem? Mert hogy fontos lesz. Kíváncsi lennék ezért is arra, hogy amikor először végigmentünk a helyen, tudod, és láttuk az aranyszobrokat. Mondták, hogy van ott gladiátor, meg ilyenek, és felismernénk-e valakiket, tudod. I take it you're the oracle everybody's talking about. It's a pleasure to finally meet you. Platon! Igen. We have. I'm sorry, I don't remember. In any case, I'm Philip. I never thought I'd leave that cave, let alone the city. And now I'm living in the 21st century. What a time to be alive. And it seems I have your catabasis to thank for it. I'm working as a consultant to the Faculty of Classics at Cambridge University, helping fill the odd gap in their knowledge. Not that I need the money, but I do love being around enlightened minds again. My sincere thanks once again. De ez az ősz izékből úgy néz ki, hogy egy bolond oda mentem, úgyhogy izé... Hát, hogy ő múltból jött, és elmagyaráz mindent a izéből. Jaj, ne! Do not touch me. Some soiree, isn't it? Jaj, ne! Ez nagyon rossz! Oh, hello at last. The oracle I've heard so much about. I'm Daisy. Ő miért nem lett megbüntetve vagy kegyetlenül? Listen, I wanted to express my sincere appreciation for what you did. If it wasn't for you, I'd never been able to sell all those useless old relics I accumulated. Whatever you did in that temple made me a very wealthy man. Thank you. Basz meg. Most gracious of you.
I took the money I made from selling my trinkets and started investing in the stock market. That's where the real money is now. In fact, I was hoping to ask your advice, you being the oracle of future seer and all that, on which stocks I should invest in next. I can't decide between fossil fuels, tobacco, gambling and arms. What would you recommend? I can't really see the future. Oh, don't be like that. You can tell your old pal Dacius. I won't take no for an answer. Mindig hazugság, DVD. Rental some bright future, bazd meg. Broadcast television is going to be the next big thing. Print media is going to make a huge comeback. Then a DVD. A print media? Print media, jó. Broadcast television mindig jó. Melyik legyen akkor? Print media szerintem. Oh, of course, yeah. I was just thinking the same thing. I'll go home and buy up as much stock as I can tonight. I'm gonna make a bloody fortune. Miért basztunk ki vele? Of course, don't let me keep you. Jó, de ő akarta. No, mi mondtuk neki, hogy szívesen meg ének, de nem mondj meg. Igen. Good evening. Octavia. Oh, hello. It's lovely to meet you. I've heard so much about you. Igen. I'm thankful that you're here. I was sure the person who drove off the last pagan god would have more important things to do than visit the likes of us. Yeah. But thank you for coming and Mira, majd azért saving our megvártak lives. olyanok is, hogy ilyen What you did was láttunk téged extraordinary, sose. and Milyen vicces az, hogy a forma az többször is. Igen. I'm living in Rome again, in a charming little flat by the Tiber. Not far from my old place. Oh, and I'm training to be a crisis counselor. After you sent Galerius to persuade Ulpius not to take his own life, I was inspired. I just want to spend the rest of my life helping people, like you helped him. Thank you. That means a lot. And you. Oh, and I hope this isn't too forward, but some of us are going out for a drink after this, if you'd like to join us. Wonderful. I'll see you soon. Greetings. Mi? Röcset a haját, ez a bolond fodrász. Igen, tényleg. Thank you for your kind words and for liberating us all. In all the time I was in the underworld, I never once imagined that I might end up in a place so much like Elysium. I'm recovering. Octavia was kind enough to let me stay with her for a while, at least until I'm well enough to be independent again. Jogos. Ah, you remember that. I'm a little tired of Ovid, but that's all right. I have 2,000 years worth of poetry to catch up on now. I'm already up to the 19th century, and am quite enjoying the work of a fellow named Poe. I think I may have found a kindred spirit. Men have called me mad, but the question is not yet settled whether madness is or is not the loftiest intelligence. And you. Farewell, friend. Jó, ennyi volt, no? Ott még vannak emberek, hogy ez tudja vége, persze. De 20. Hogy ne! Jaj, te! Vajon ki? Ne! Ez a Ridák meg akart ölni! Most meg itt Johnny-zik! Jó, de ezt nem tudja, hogy meg akart minket ölni. Hát de mi tudjuk. Igen. You know my name. Kakasfejű. You are an oracle. You know many things. I too would like to offer my thanks for releasing us from that place and for your role in bringing us here. This world is truly wondrous. For a time, I returned to Alexandria, but they have no need of another fisherman, and I came to see there is nothing for me there. Instead, I have decided to follow the custom of your youths and backpack the world. It is a great adventure, and I have met many people from many cultures.
I spent the first 25 years of my life avoiding the 42 sins that would deny me access to the afterlife. Now, I think it is time I had some fun. Indeed. Thank you, Oracle. Nem, hogy Oracle. Milyen kecskés? Még most is van ez Archaeolist Insight-om, látod? Ott elmondja, hogy micsodák, hogy ilyenek. Ennyi ember nincsen. Kik ezek? Ez ki? Hello there. Szentilla. Oh! Oh, I go by Gabriella now. I didn't want to be reminded of that monster every time I heard my own name. After you drove Pluto off, Proserpina came and released me, and that monster got what was coming to him. Don't worry, nobody did. I'm living with Ulpius on a little vineyard in Umbria. It's even more wonderful than I dreamed it would be. I'm so grateful to you for making sure he's still with us. If you're ever passing through the region, I hope you'll come and visit us. You can try some of our very own wine. Thanks. You too. Akkor ezért mondtad, hogy nem lehet tudni, hogy mi történt velük. It's nice to finally put a face to the name. I'm Ulpius. I understand I have you to thank for sending Galerius to save my life. The way you just showed up out of the blue and stopped me from making a terrible mistake. I'll be forever in your debt. I'm living with Gabriella in Umbria. We finally bought the little vineyard we always dreamed of. It'll be a little while before we know what we're doing, but every day I look at her and this extraordinary new world with all its beauty, and I think, what if I'd given up hope? Missed out on all of this. So we're living each day to the fullest. És ők ott voltak ilyen bezátlóba, vagy így most ők hogy mondják, hogy mennyire jó a ti világotok, mennyire csodás a végén, nem? Értem, hogy kicsit az emberekből viszonylag életkelő lesz, nem? Mármint, hogy így a szituációt nézni, mindegyik hogy dicséri, hogy olyan, mint az Elysium, nagyon csodáltatlan, wonderful, meg mit tudom én, érted? Igen. Tényleg, látszik az influencer, lehet, hogy tényleg a... Hogy az emberek egy kicsit jó legyen. Igen. Jaj, ne, Ró. Jaj, együtt vannak? Gondoltam. Oh no. Oh no. Nice to meet you. Azt hiszem, hogy mondja oh no. De mindig az volt oh no. New start. És már most már Rufus. Oh, and thanks, by the way, for what you did. Sorry, I'm no good with the mushy stuff. I live with Virgil in Rotterdam, not far from where he grew up. It's very modern. Jó, akkor azért... Destroyed in the war and it... Bántotta, mert tetszett neki. Igen. Hát ott volt a cookie kép. Nem? Tényleg? Ott volt a cookie, nem? Haven't decided az ő what szobájában volt. Igen, volt cookie. De gondolj bele, hogy az volt az ő pornója. Cookie. Ez ő vagy én, igen, tényleg ez az. Valaki meglátja, ezt mivel magyarázod, ezt a kőkukit. Good to know. Igen. Anyway, it was good practice for the new world. Security cameras and smartphones everywhere. To stay vigilant. Oh no, what the... Look us up next time you're in the Netherlands. I'm... Szóval nekem nagyon gyanús az, hogy ez is egy... Túl jó minden, nem? It's so nice to finally meet you. I've heard so much about you. I wanted to thank you personally for getting us out of there. And for helping Rufus come to terms with himself. He may come off a little rough, but once you get past that, he's a lovely fellow.
Ez nem az Elysium, szerintem ez is Underworld. I'm studying to be an architect again, and living with Rufus in a beautiful flat in direkt olyan... just down the river from Nijmegen, where I grew up. Of course, it's improved immensely since I was there last. Gleaming futuristic buildings and clean streets, full of educated, accepting people. You natives of the 21st century have no idea how fortunate you are. Látod, mennyire mondani, hogy mennyire szerencsések vagytok, vagy ilyenek, nem? Szóval ez készíteni is akar lenni, voltak ennél nagyobb, rosszabb dolgok is. Birodalmak buktak el, voltak nagy tűz Rómában, meg ilyenek, és az emberek mindig is túlélték, nem? Nagyon picit minimálisan van egy ilyen aspektus a játéknak, hogy egy picit így, nem tudom, az emberekbe ízít. Jaj, jött fel! Igen, itt vannak a cuccok, amiket a helyről... Tuti lesz róla egy ilyen Plutó szobor, vagy egy izé... Mármint, hogy egy ilyen HD szobor, vagy valami. Nem? Igen, egyiptomi cuccok... Ez tök jó szerintem. Igen. Azt hittem, hogy amikor kívülünk, hogy valami ilyesmi lesz, hogy látni fogjuk, hogy kivel mi történt, egy sztori, vagy valami, de... Nekem itt tök jó, hogy itt vannak, az nagyon tetszik. Még parászatlanban is jön. Titanicba Jack. There you are. I hope you enjoyed that. Now, there's one more person I wanted to introduce you to. I think you know her. Sorry if I frightened you. Just a little joke I've been saving for a long, long time. Ez egy ő volt benne a szobrokban. Mármint, hogy... Mi? Nem, az Persephone volt. Igen, ő Persephone. Allow me to introduce myself properly. I am Proserpina, former goddess of the cycle of life and renewal, and now a regular mortal. I wanted to meet you in person, and thank you for freeing all these people. Nekem mondta, hogy Persephone-t is elengedi. I hate to think what would have happened to us without your intervention. Indeed. Suffice it to say that while Pluto was controlling the eyes and ears of each golden statue, I was able to control their tongues. I whispered to you when he was distracted. I am sorry my messages were so cryptic. There were only ever brief windows in which I could speak to you without being detected. I did. I may have given up my immortality, but I still retain my gifts as the goddess of the cycle of life and renewal. After witnessing Pluto punish countless poor souls over thousands of years, I knew this generation, the final wave, would not survive. So I tried to give them a way to buy more time. A second chance. Rather, as many second chances as they needed to avoid his wrath. I don't know what happened to him. I haven't heard from him, and I rather hope it stays that way. Oh, she inherited dominion over the underworld. Last time we spoke, she was working on a new world of some kind. She wouldn't say what it was, but I'd be surprised if you don't run into her again. I imagine we all will, one day. Nem, hogy megjelenik egy nap. And you, although it feels like I've known you forever. Oh, and one last thing. Do you remember all those golden statues scattered throughout the city? Good, because they remember you. Well done, my friend. Of all the heroes who ever journeyed to the underworld and returned, none came close to achieving your duty. Perseus, Orpheus, Theseus, Eunice, The canon ending. Ez volt a negyedik, igen. Akkor az összeset végigvittük? Hát az elsőt, a másodikat, meg a harmadikat, igen. Az elsőt, a másodikat, meg a negyediket. A harmadikat nem. A harmadik valószínűleg az, amikor mindenki megszökik a izéből, és itt már csak azt... Jó, de ez a canon ending, szerintem ez a fő ending, amilyen izé, de ez... Nyilván ez csak... Ezt lehetett, tehát hogy ezt csak akkor tudod meg... Igen, ezt akkor tudod csak megcsinálni, ha többször visszajössz, nem?
ezt csak úgy elsőre ezt nem lehet megcsinálni. Hát jó, valószínűleg nem tudom, hogy valószínűsíthetőleg a másiknál csak így... Igen. Valószínűleg hogy a másiknál csak így kijön. Nem tudom, kijönnek, aztán nem tudom, hogy az milyen lehet, de szerintem nem hiszem, hogy akkor megnézhetjük izén, vagy végigjátszhatni, de vagy akár megnézhetjük izén is csak. Nem tudom. Szívesen. Valószínűleg megnézzük majd, hogy milyen cuccok vannak. Nézném, hogy nem tudom kinek, hogy tetszik, de nekem nagyon tetszett az a játék. Nekem abszolút nagyon. Gondolkodtam, hogy szabad napunkon játszok végig, de szerintem hát most még végigvittük, és nekem nagyon jó volt. Pozitív volt. Abszolút nagyon jó volt. És nagyon érdekes volt, főleg a Plutós rész, amikor ment a Hádészos Plutós rész, hogy milyen, az nagyon érdekes volt. Nagyon érdekesen összerakott játék volt. Szerintem is. Volt be sok minden. Nagyon... Nem tudom, hogy látszik, nagyon tök jó alapkoncepciója volt. Nem tudom, nekem nem bejött. Még nem tudnék annyira. Talán tényleg az, hogy a Bridgetnek az arc az uncanny volt, egy kicsit néha ilyen volt. Ilyen arcuk volt, de a karakterek ilyen fura fejeket vágtak. Nekem nagyon tetszett. Viszont annyira a grafika nem volt rossz. A történet nem volt az a grafika. A történet nagyon jó volt. Nagyon abszolút szerintem is 10-10, főleg, hogy nagyon ilyen filozófikus volt, nagyon sokat gondolkoztunk, nagyon sokat mozgatott a tudományt, mitológiát, hitet, nagyon rengeteg mindent mozgatott. Meg tök érdekes volt az érzés, amikor először hallasz a Golden Rule-ról, és akkor gondolkozol arról, hogy mi van, hogyha megtudjuk, meg csináljuk a dolgokat, meg minden jól haladunk, egyszer csak amúgy most van a választás, és megtörténik a választás, és mi a fasz? Igen, de tetszik ez a végén, meg tetszik, hogy jó, az egy gyanús, hogy itt mindenki összegyűlt, meg ilyenek, mindenki összegyűlt, és akkor tapsol, meg mit tudom én, micsoda, szerintem. De nagyon örülünk, hogy ez csak így, hogy mondjam, itt is csak olyanok vannak, nem? Aha. Akik ott. Igen. Más nem látsz, aki más. Kiderült, hogy az összes ember, aki itt van, az mind az alvilágon volt. Igen. Szóval, hát, igen. Szerintem abban a nagy kegyetlengeziségből szerintem Plutót csinált egy komfortos alvilágot nekik. Aha. Ez csak az én teóriám. Ez csak egy teória. Lehet, kicsit rosszá íze lenne. Jó, de az, hogy a végén ott megáll, és akkor mindenki ott megtapsolja, és senki nincs ott, aki részében ne lett volna, hogy kiderül, mert eddig azt hittem, hogy jó, ők páran ott vannak, meg a dal is, de hogy ott vannak emberek, meg ilyenek, és hogy tényleg modern világban vannak, meg minden, de szerintem csak nincsenek bezárva, de ez is a túlvilág szerint. Én azt mondom, aztán lehet, hogy nem, mert az öregszik, meg ilyenek, nem